nappal azután, hogy előző podcastünkben részletesen elemeztük az Izraelben kialakult helyzetet és az annak nyomán előállt közel-keleti válságot, ismét itt vagyunk, köszöntök mindenkit, nézőt, hallgatót ugyanúgy. A feliratkozás lehetőségére nem mulasztom el felhívni a figyelmüket. Tudják, a YouTube-on a képernyőnk alatt kissé balra található a feliratkozás gomb, arra és mellette a kis csengőre kell kattintani, a többi között azért is, hogy értesítést kapjanak minden olyan alkalommal, amikor új műsorral, friss tartalommal jelentkezünk csatornánkon. Hogy minél többen iratkozzanak fel, az is fontos, főleg nekem, meg hogy mielőbb 500 000-an legyünk, akik már törzstagnak is számítanak majd. Mellesleg most 410 000 feliratkozók körül járunk. Ami a YouTube-on a feliratkozás, ugyanaz a Facebookon a követem gomb, ha ott erre kattintanak, a Facebookon is csatlakozhatnak hozzánk. Akárhol is tették, vagy teszik ezt, köszönjük szépen. És akkor most következzen rövid előzetes a mai beszélgetésből. Gyakran ezek az összeesküvés elméletek azt az illúziót keltik, hogy a látszatok helyett a mélységet látom. Tehát, hogy amikor valami evidens és nyilvánvalóan látszik, az biztos, hogy nem úgy van, hanem itt valami hátsó szándéknak és körülménynek kell lenni, és egy kicsit okosabbnak képzelem magam, hogyha ezt a hátsó körülményt és megfontolást felfejtem. Tehát egy kicsit az az érzésem, hogy akik a Conteóban hisznek, azok egyúttal azt is képzelik magukról, hogy ők a világ mélyére látnak, és ennek a magabiztossága és megnyugtató körülménye az, amelyik őket vonzza. Mindinkább az az érzésem, hogy a magyar polgároknak nem kell Conteó hívőnek, azaz összeesküvés elméletekre érzékenynek lenniük ahhoz, hogy Ukrajna ellenesek legyenek. A magyar hivatalos politika folyamatosan a következőket próbálja belénk ültetni. Ukrajna pénzügyi értelemben nem létező ország. Mi magyarok fizetjük az ukrán nyugdíjakat és az egészségügyet, miközben az ukránok kapják meg azt az uniós pénzt, amely Magyarországnak járna. Az Európai Unió azért akarja megemelni a 7 éves uniós költségvetést, hogy még több pénzt adhasson az ukránok háborús díjára. Ráadásul Orbán szerint elképzelhető, hogy úgynevezett proxy háború folyik a szomszédunkban, azaz nem az történt, hogy Putyin utasítására az orosz hadsereg lerohanta Ukrajnát, az ukránok pedig minden erejükkel védekeznek, hanem Amerika vagy a NATO játszik meccset Oroszországgal az ukránok bőrére. Ezen elmélet szerint, ha Amerika és az Európai Unió nem adna pénzt és korszerű fegyvereket Ukrajnának, már holnap véget érne a háború. De történetesen az még sohasem hagyta el például a magyar miniszterelnök száját, hogy akkor lenne igencsak béke, ha Putyin véget vetne saját gyilkos háborújának. Egyébként is a magyar miniszterelnök szerint neki nem dolga, hogy megértő legyen mások szenvedése iránt. Szerintem ez megengedhetetlen kijelentés egy olyan embertől, aki a jó erkölt szabályait minimális fokon is tiszteletben tartja, amúgy meg még egy ország vezetője is. És akkor még nem idéztem a naponta bőségesen áramló, hasonló szellemű fideszes és magyarnak álcázott orosz propaganda oldalakról egy az egyben átvett egyéb kinyilatkoztatásokat, megszólalásokat. Így aztán nincs is mit csodálkozni azon, hogy őrült nagy az eltérés a lengyelek és a magyarok véleménye között, már ami az orosz-ukrán háború megítélését illeti, amit a Pew Research Center készített nem olyan régen. Nem idézek ebből túl sokat, csak 4 számot. Az elmúlt 4 évben a lengyelek bizalma Oroszország iránt a nullára csökkent, ezzel szemben a magyaroké még emelkedett is, a korábbi 8-ról most 11%-ra. Tehát ami 0% a lengyeleknél, az 11% bizalomnövekedés Oroszország iránt a magyaroknál. Aztán az Oroszország elleni szankciókról a lengyelek alig 3%-a gondolja úgy, hogy enyhíteni kellene őket, a magyaroknak meg közel 50%-a véli úgy, hogy enyhíteni kellene az Oroszországgal szembeni szankciókat. A lengyelek bizalma a háború időszakában az Egyesült Államok iránt meredeken nőtt, nem kevesebb, mint 76% lengyel tartja fontosnak a kapcsolatot Amerikával, a magyaroknak mindössze csak
17%-a, azaz 76 áll szembe a 17%-kal. Aztán Zelenszky ukrán elnökben, aki a tanácsokkal ellentétben nem menekült el a háború kitörésekor hazájából külföldre, még a ráküldött orosz orgyilkosok sem késztették meghátrálásra. Szóval az ukrán elnökben a lengyelek nem kevesebb, mint 70%-a bízik, a magyaroknak mindössze 11%-a. 70 és 11. Mindezek alapján beláthatjuk, hogy mifelénk az álhírek, a szűnni nem akaró orosz és magyar propaganda, és persze a keresztül kasul terjesztett összeesküvés elméletek jócskán megtették hatásukat. De most, egyszer s mindenkorra kísérletet tennénk rá, hogy tiszta vizet öntsünk a fejekbe, és tényekkel próbáljuk ledönteni az álhírek és összeesküvés elméletek már-már betonszilárdságú butaságfalát. Ezzel kapcsolatosan akár van illúzióm, akár nincs, megpróbálkozunk. Ehhez segítségül Eszbíró Zoltán történészt, Oroszország szakértőnket hívtam meg, akivel persze először a műsor első részében az orosz-ukrán háború aktuális fejleményeit és azok hatását beszéljük meg, majd a mostani podcast második részében sorra vesszük ezeket a bizonyos álhíreket és összeesküvés elméleteket, tényszerű cáfolatokkal kiegészítve. Mielőtt belekezdünk, támogatóink 20 másodpercben bejelentkeznek. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Eszbíró Zoltán történésszel, Oroszország szakértővel kezdjük rögtön azzal, hogy mi lehet a magyarázat, a bevezetőben ismertetett felmérés gyökeresen eltérő lengyel és magyar adataira. Hogy a lengyelek bizalma a nullára esett Oroszországot, illetően a magyaroké még nőtt is, hogy a lengyelek meghatározó többsége nem enyhíteni az Oroszország ellenes szankciókat, a magyarok annál inkább csökkentenék, hogy a lengyelek növekvő módon hisznek Amerika támogató szerepében, míg a magyaroknak csak nagyon kis része hisz ebben, és hogy a lengyelek Zelenszky ukrán elnökben is bíznak, szemben a magyarok többségével, akik egyáltalán nem bíznak az ukrán elnökben. Szerinted milyennek az orbitális különbségnek a magyarázata? Hát alapvetően azt hiszem két okra vezethető vissza. Egyfelől a történelmi körülmények különbségére, a lengyelek számára Oroszország hosszú történelmük során egészen mást jelentett, mint Magyarország számára. Magyar történelemben epizód szereplőként tűnik fel, és viszonylag későn Oroszország, ugye a 19. század derekán a 48-49-es forradalmunk és szabadságharcunk kapcsán, illetve hát a második világháború időszakában. De lengyelek esetében ez egy hosszú történet, és finoman szólva is ellentmondásos, tehát részben az eltérő történelmi tapasztalatok. Másrészt, és ebben az esetben ez szerintem még fontosabb, a magyar kormány kommunikációja és politikai magatartása, ami radikálisan különbözik a lengyeltől, és általában legalábbis is. A tekintetben. Hát ebben a tekintetben mindenképpen így van pontosan. Lengyelország úgy érzékeli, hogy Oroszország a térségre, tehát a köztes Európára folyamatos és gyakran kiszámíthatatlan fenyegetést jelent. A magyar kormány pedig azt próbálja folyamatosan elhitetni a hallgatóságával, a magyar közvéleménnyel, hogy Oroszország nem jelent kockázatot a térségre, hogy az Oroszország ellen elrendelt szankciók azok nem váltották be a hozzáfűzött reményeket, és egyébként is az alaphangja a magyar kommunikációnak, hivatalos kommunikációnak, illetve a propagandistáknak, hogy sokkal előbb teszik felelőssé a kialakult háborúért és konfliktusért a megtámadott Ukrajnát, mint sem az agressziót végrehajtó Oroszországot. Na de mégis csak tudjuk azt, hogy Magyarország nagybecsben tartott forradalmát 1956-ban a szovjet csapatok verték le. Ugyancsak tudjuk, hogy Magyarország alig több mint 30 éve szabadult a több évtizedes szovjet elnyomás alól. Most Putyin az egykori szovjet birodalom részben vagy egészben történő visszaállítására törekszik. Erre nem csak Ukrajna megtámadása a bizonyíték, hanem az is, hogy Putyin a NATO bővítés előtti állapotok visszaállítását követelte ugye Közép-Kelet-Európában, azaz Magyarországot is ki akarta vonni a NATO védelme alól. Szerinted
ha már ezt említetted, a magyar miniszterelnök és kórusának tagjai nem tudják ezt, vagy szerintük ez így van jól, ha egyszer ilyeneket beszélnek, mint amit a bevezetőben is idéztem? Hát nehéz erre válaszolni. Egyik lehetséges válasz az, hogy annak a retorikai keretnek a fogságában vannak, amit 22 tavaszán kialakítottak a magyarországi választások idején. Tehát ott némi zavar keletkezett, amikor február 24-én 2022-ben megtámadta Oroszország Ukrajnát, és aztán a zavar egy idő után egy megfelelő választ talált, tehát hogy hogyan lehetne ebből a zavarodottságból kilépni, és hát mi a békepártján vagyunk, találták meg a megoldást, és ez a retorikai keret, vagy ez a narráció meghozta a sikert. Na de hogyha Orbán ugye békét követel, igen, mint ahogy kezdetektől azt követeli, és nyilván azt is pontosan tudja, mert tudnia kell, hogy miért nem teszi fel a következő kérdést, hogy békét, de milyen áron. Ugyanis az azonnali béke egyet jelentene azzal, hogy az ukránok feltétel nélkül megadják magukat, tudomásul veszik, hogy az országuk egy részét magához csatolja Putyin, aki előbb-utóbb egész Ukrajnát be fogja kebelezni, és az ukránok szó nélkül majd lenyelik, hogy az orosz agresszor már eddig is tönkretette az országukat, és ölte, kínoszta a lakosságát. De a magyar polgárok egy jelentős része, mert rendben van, a hivatalos politika nálunk így vélekedik, de a magyar polgárok egy jelentős része hogy nem képes ezt a kérdést tovább gondolni. Azok a magyarok, akik ráadásul máig siratják a Trianonban elszakított országrészeket. Hát ez valószínűleg azzal függ össze, hogy Magyarországon azok az emberek, akik kritikusan ítélik meg a magyar kormány magatartását, fellépését, nagyon kevesen vannak, és hát a legtöbb médiumon keresztül most már éveken át ugyanazt hallják, Oroszországgal különleges, szívélyes kapcsolatokat kialakító magyar kormányzati politikáról értesülnek, és hát még az se tűnik fel a magyar polgárok egy jelentős részének, hogy amikor azonnali békét követel a magyar kormány és propagandistáik, akkor soha nem azt halljuk a következő mondatban, hogy Oroszország hagyjon fel az agresszióval és vonja ki csapatait Ukrajnából, hanem rögtön azt halljuk, hogy hát Ukrajnának tárgyalnia kellene, és le kéne ülni a tárgyalóasztalhoz, és a nyugatnak pedig fel kéne hagyni a támogatásával, nem szabad fegyvereket szállítani, mert ez meghosszabbítja a háborút. Na de hát ez hogy történt? Csak azon az áron, hogy Ukrajna feladja magát. Hát pontosan, de jellemző módon soha nem az történik, ami a legnyilvánvalóbb, hogy az agresszor hagyjon fel tevékenységével és vonja vissza a megszállt területekről a csapatait, hanem az áldozat hibáztatása történik, hogy nem akar tárgyalni, és a nyugat, amelyik segíti továbbra is Ukrajnát. Ez egészen elképesztő teljesítménynek gondolom, hogy a magyar társadalom jelentős részét meg tudták győzni erről. Mondok egy egészen egyszerű példát. A napokban egy nagy üzletben voltam, véletlenül leesett a polcról egy pizzás doboz. Hatalmas zaj keletkezett, és a vagyonőr rögtön azt mondta, csak nem az ukránok lőnek. Most kérdésem, miért nem azt mondta, hogy csak nem az oroszok lőnek, vagy csak nem a Hamasztám? Tehát, hogy miért lehetett az emberekkel ilyen, hogy is mondjam, zsigeri módon elhitetni, hogyha probléma van, annak a problémának a forrása Ukrajna. Az az Ukrajna, amelyik most már több mint 600 napja háborúban van egy országgal, és egy olyan háborúban, aminek semmi alapja és semmi indoka nem volt. És azért sem értem ezt az egészet, hogy akik így gondolkodnak, nem teszik föl maguknak a kérdést, hogy ők vajon mit tennének, ha teszem azt Putyin háborúja sikerre vezetne, és nem, hogy visszaadná Kárpátalját Orbánnak, amiben sokan ostoba módon reménykednek, hanem az orosz vezető tovább haladna Magyarországra, hiszen neki a szovjet birodalom részleges vagy teljes visszaállítása a célja. Mit tennének akkor ezek az orosz barát magyarok? Esetleg üdvözölnék a Brüsszel alól bennünket felszabadító orosz hadsereget? Nem tudom, hát korábban ezt elképzelhetetlennek gondoltam, de hát nagyon abszurdá váltak a viszonyok, és a magyar társadalom egy jelentős részével olyan dolgokat lehetett elhitetni, amiről néhány évvel ezelőtt is még azt gondoltam, hogy elképzelhetetlen. A propaganda különösen, hogyha kitartó, és hogyha a legfontosabb felületeken érvényesülni tud, sokakhoz elér, ráadásul a környezeted is így gondolja, mert ő is ugyanazt a tévét nézi, ugyanazt a megyei újságot olvassa, szóval az indoktrináció, a propaganda, az intenzív propaganda csodákra képes. Na de ami az emberi
empátiát, meg együttérzést illeti, miért nem jut eszükbe ezeknek az embereknek, hogy mit tennének, ha az ő gyereküket ölné Putyin, az ő nagy nehezen összekuporgatott vagyonkájukat tenni a földdel egyenlővé, ha nem lenne villanyuk, ha nem lenne vízük, nem lenne fűtésük mondjuk télvíz idején, ha azon kellene rettegniük, mikor csapódik be egy orosz rakéta a házukba. Mindez itt zajlik a szomszédunkban, és mégis sokaknak mindez nem jut az eszébe. Hogy nem jut az eszébe? Hogy tud az ember így elszabadulni a lényegétől? Hát valóban kétségbejtő, és nehezen megmagyarázható mindez. Ráadásul Európa egyik legszegényebb államával teszi azt, amit tesz Oroszország. Az egyfőre jutó GDP a háború előtt és Moldova mellett Ukrajnában volt a legalacsonyabb. Tehát egy olyan állammal és annak lakóival szemben lép fel ilyen agresszív módon a nagy szomszéd, amelyik egyébként is szegény és millió problémával küzd, és ezen túl jön ez a hosszú-hosszú hónapok óta folyamatosan tartó háború, aminek a végét sem látjuk. Szóval aggasztó, hogy a magyar társadalomnak ez a fajta empátiája, ez a fajta szolidaritása a megtámadottak iránt, az agresszió áldozata iránt, ezek szerint nagyon sokak körében teljesen el tudott párologni. Majd aztán beszélünk azokról a konteókról, azokról az összeesküvés elméletekről, amelyek persze megalapozzák ezt jócskán a beszélgetés második részében. Most még mindig egy kicsit az Oroszországot sújtó nyugati szankciókról beszéljünk, most azt kérem. Előbb érdemes lenne azt tisztázni, hogy a nemzetközi politikában a szankciók ugye a nyomásgyakorlás eszközeként elsősorban a kormányok ellen irányulnak, a céljuk pedig nem más, mint a kormányzás megnehezítése, belpolitikai feszültségkeltés és gazdasági nehézségek előidézése révén. Így volt ez Irakban, Iránban, és így van ez jelenleg például Észak-Koreában, és most Oroszországban is. De a szankciók nehezen, illetve hosszan érnek be. Miért? Hát azért Oroszország esetében, mert ez egy nagy gazdaság, vásárlóerő paritáson a világ 5. legnagyobb gazdaságáról beszélünk, és különösen autokráciák esetében, ahol a szűkörű erőforrásokat az autokratikus rezsim azon csoportok felé tudja átirányítani, akik fontos szerepet játszanak a rezsim fenntartásában. Szóval autokráciák nagyon is bele tudnak állni ebbe a történetbe, és hosszú éveken keresztül nem úgy megváltoztatnák politikai magatartásukat, ami miatt elkezdődött a velük szembeni szankcionálás, hanem beleállnak ebbe a küzdelembe. Tehát rövid távon ezek a szankciók soha nem váltják ki a szankció alá vont ország magatartásának módosulását. Mégis a nyugatnak politikai és erkölcsi kötelessége volt jelezni és egyértelművé tenni, hogy a 21. század elején nem lehet következmények nélkül megtámadni egy szuverén államot, hosszú hónapokon keresztül olyan háborút folytatni, mint amilyen háborút Oroszország folytat. Az más kérdés, hogy vannak periódusok, amikor ez a szankciós politika hatékonyabbnak bizonyul, van, amikor például Oroszország tud ehhez alkalmazkodni. Ma már például több mint 500 tanker szállítja India felé a kőolajat. A hordonkénti ára annak, hogy a Balti-tengerből, tehát valahol Szentpétervár környékéről a kőolaj eljusson Indiába, ez barrel, tehát hordonként $7 kerül, jelentősen csökkent a korábbiakhoz képest. Tehát a bevételeit Oroszországnak az átmeneti 22-es gyors növekedés után jelentős mértékben visszavágták, és hát a legfontosabb, hogy Oroszországot elvágták a technológiai transfertől, tehát a modern technológiáktól, és bár csempészúton és egyéb utakon bizonyos dolgokhoz hozzá tud jutni, de a jövőt veszítette el Oroszország. Arról lehet tudni valamit, hogy valójában mit éreznek a nyugati szankciók sorozatából maguk az oroszok? Láthatóan nem nagyon nyugtalanítja őket. Valószínűleg azért nem, mert azokon a részein Oroszországnak, ahol bizonyos dolgok esetleg eltűnnének, azok ott nem tűntek el, mert korábban sem voltak ott, és nem fértek hozzá bizonyos termékekhez. Hát, hogy az a széles választék, ami esetleg szűkült a nagyvárosokban, az egyébként sem jellemezte a kisvárosokat, tehát különösebb veszteségként nem élik meg. Egyébként is ez segíti az a propagandisztikus szólam, hogy a szankciók csak erősítik a gazdaságot, mert végre arra kényszerítenek, hogy amit eddig nyugaton vettünk, azt most készítsük el magunk is, mert magunk is elő tudjuk állítani. És hát ezt valahogy egyelőre elfogadja az orosz társadalom nagy része. És ha már a szankciókról beszélünk, mit éreznek a nyugati szankciók sorozatából speciálisan az orosz oligarchák, akik nyilván borzalmas anyagi veszteségeket szenvednek el, ráadásul mit ér oligarchának lenni, ha az ember nem
kávézhat mondjuk Párizsban, nem hajókázhat a több millió dolláros szuperjachtján, a világ tengerén, és nem pihenhet az angliai kastélyában. Szóval az orosz oligarchák miért nem lázadnak? Mert hogy nem lázadnak, az nagyjából látható, nem? De ezek a nagyon gazdag emberek tudomásul vették, hogy a hivatalos politikával szemben hát nem érdemes helyezkedni, és kísérletet tenni arra, hogy valami paraván mögötti alkuk részesévé válj, mert ezt nem engedi meg a putyini rendszer. Ezek két nagy csoportra oszthatók. Az egyik az a csoport, amely mélyen integrálódott a globális gazdaságban. Ez a csoport a háború első pillanatától tudta, hogy ez katasztrófa Oroszországra nézve is, és az ő üzleti és magánemberi jövőjére nézve is. De hát ezek az emberek már rég nincsenek abban a helyzetben, hogy érintkezzenek Putyinnal, és bármilyen befolyással legyenek politikai döntéseire. A másik csoportja ennek az elitnek, üzleti elitnek, ami a hadipar, a nehézipar, amelyik most a fegyverrendelésekkel és a hadipar felpörgetésével nyilván új aranykorát éri, nyilván ezzel a helyzettel elégedett, és egyébként is sok tekintetben teremtménye Putyinak, és nem fog vele szembe helyezkedni. Úgyhogy egyelőre semmi jele nincs annak, hogy ez az üzleti elit, amelyik egyébként józanul az első pillanattól tudja, hogy ez öngyilkos lépés volt, bármit is tegyen ennek érdekében. Azt, hogy az elit más csoportjai, adminisztratív elit, az erőszakapparátusok beli elitek hogyan szerveződnek, egy ponton nem gondolják-e majd úgy, hogy ezt a háborút be kéne fejezni, hát ezt innen Budapestről nagyon nehéz megítélni. Na most itt van a magyar kormányfő, aki szerint Ukrajna nem csak pénzügyi értelemben nem létező ország. Korábban ugyanis, ha jól emlékszem, valami olyasmit mondott, hogy az oroszoknak már sikerült kormányozhatatlan roncsá tenniük Ukrajnát, hogy a nyugat ne tarthasson igényt, ezért Ukrajna már senki földje, azt hiszem így fogalmazott. Vita persze volt arról, hogy egész Ukrajnára értette Orbán a senki földjét, vagy csak az oroszok által megszállt területekre. Ha az előbbi igaz, az én véleményem szerint felháborító, hogy egy lerohant szuverén országot, amelyért 10 000-es nagyságrendben meghalnak a polgárai, a magyar miniszterelnök senki földjének minősít. Ha viszont az utóbbi igaz, kérdezem, valóban senki földje az oroszok által megszállt területek? Hát semmiképpen nem senki földje, nemzetközi jogilag egyértelmű, hogy Ukrajnához tartozik, és Ukrajnához tartozik a 2014-ben annektált Krím is. Jellemző, hogy ezt nem csak a nyugati világ meghatározó hatalmai gondolják így, hanem például Oroszország legszorosabb szövetségesei is. 2014-es krími annexiót a legszorosabb szövetségesi körhöz tartozó Kazahsztán, Belarus, Örményország, illetve Kirgizisztán máig egyébként nem ismeri el ezt legitim lépésként. Ők sem, tehát még ők sem. Tehát akkor itt mégiscsak valamiféle probléma lehet. Most nem beszélve arról, hogy tavaly szeptemberben annektálta 4 kelet-ukrajnai megyét, tehát itt a korábbi 2 népköztársaságot, a Luhanszkit és a Donyeckit, illetve Zaporozsjét, illetve Herszont. Herszon az a megye, ami közvetlenül ott van a Krím-félsziget fölött. Most ezeket a megyéket úgy annektálta, és tette bele az orosz alkotmányba, hogy a megyék közül egyiket sem ellenőrzi teljes egészében. Leginkább talán a Luhanszk és a Donyeck megyét ellenőrzi, de hát a Zaporozsje, illetve Herszon esetében a területnek hát legalább a fele továbbra is ukrán ellenőrzés alatt van. Tehát nemzetközi jogilag biztosan nem tartozik Oroszországhoz, és hogyha például úgy fejeződnék be a háború egy olyan fegyverszünettel, hogy bizonyos területekről átmenetileg de facto, tehát ténylegesen lemondana Ukrajna, akkor is azt gondolom, hogy de jure lemondás nem következne be, és a nemzetközi közösség nagy többsége ezeket illegálisan elfoglalt, tehát megszállt területeknek tekinteni, tehát ilyen értelemben teljesen elfogadhatatlan az az argumentáció, amit a magyar miniszterelnök képvisel. Hogy tudnék senki földje. És hogy látod, hogy áll most a front? Igaz-e, hogy az ukrán ellentámadások lelassultak, és hogy az ukránoknak nincs elég fegyverük, így
így akár évekre is befagyhat az orosz-ukrán háború? Valóban azok az előzetes várakozások, amik abban bíztak, hogy esetleg elég gyorsan sikerül átszakítani a frontot, azt a védvonalat, több egymást követő védvonalat, amit sikerült az oroszoknak hosszú hónapok munkájával kialakítani, ez nem következett be. Tehát olyan áttörés, olyan beszakadása a frontnak, mint korábban fönt északon, Harkovnál vagy lent Hersonnál bekövetkezett, ez nem történt meg, de hát sok függ attól, hogy a nyugat milyen fegyvereket szállít a későbbiekben, szállít-e olyan hosszabb, nagyobb hatótávolságú fegyvereket, amik még mindig nem számítanak stratégiai fegyvereknek, de nem 80-100 kilométerre, hanem 300-350-400 kilométerre is el lehet velük lőni, ami nyilván nagyon megnehezíteni az orosz utánpótlást, illetve kapnak-e végre repülőket, olyan negyedik generációs repülőket, aminek segítségével fölvehetnék a versenyt és a küzdelmet az orosz légierővel. Tehát itt sok függ attól, hogy a későbbiekben milyen formában marad meg, vagy szélesedik a nyugati segítségnyújtás. Ha ez megtörténik, akkor szerintem ez a háború folytatódni fog. Nem tudjuk pillanatnyilag, hogy ez 24 vagy 25-ös végződéssel kell kalkulálnunk ebben az ügyben. Mert legalább 24-es vagy 25-ös végződéssel, tehát minimum odáig eltart? Igen. Nagyon érdekes, hogy 22 elejétől helyen közel követem az ukrán jegybanknak a jelentéseit, elemzéseit, és már 22 tavaszán ők végig azzal kalkuláltak, hogy még 24-ben is lesz háború. És én azt sem zárnám ki, hogy a 24 az nem a végső és az utolsó éve ennek a háborúnak, hanem könnyen lehet, hogy 25-ben is folytatódik. 3 dolog függvénye, hogy meddig tart és milyen körülmények között lesz vége ennek a háborúnak. Egyrészt az ukránok kitartása, erre vonatkozóan a társadalomtudományoknak nincsenek eszközei, hogy prognosztizálja, hogy egy közösség meddig tart ki, és mikor következik be az a pillanat, amikor azt mondja, hogy eddig s ne tovább, mert értelmetlen a dolog. Nem látom jelét egyébként ennek, de mégiscsak kalkulálni kell azzal, hogy fontos elem az ukránok kitartása, a másik a nyugat támogatása, tehát hogy fönnmarad-e, szélesedik-e ez a támogatás, és a harmadik, hogy mi történik Oroszországban, mi történik az orosz társadalommal, illetve a politikai osztály meddig fogadja el, hogy ezt a háborút folytatni kell. De ha az időközben kirobbant közel-keleti konfliktus nyomán Izraelnek a Hamasszal és a többi támadó féllel szemben további fegyverekre, illetve lőszerre lesz szüksége, ez például mennyire érintheti az ukrajnai hadiszállításokat? Egyáltalán nem becsülném le az amerikai hadipart, és egyáltalán az amerikai ipari kapacitást, tehát egy ilyen 22-23 ezer milliárd dolláros GDP-t előállítani képes nominális értéken Egyesült Államok hadipari képességei, hogyha ebbe investál, és elég gyorsan tud olyan helyzetet teremteni, akkor szerintem ez olyan kihívás, ami nem okozhat problémát. Tehát azt mondod, hogy 2 frontot is tud támogatni az Egyesült Államok? Abszolút mértékben. Tehát olyan gazdasági erőt képvisel, itt nyilván politikai akarat kérdése, és láthatóan a Biden adminisztráció nagyon okosan az Ukrajnának, illetve az Izraelnak nyújtandó segítséget összekapcsolja, tehát a törvénykezés szintjén együtt kezeli, ami nyilvánvalóan a kongresszusbeli elfogadását segíteni fogja, hogy együtt menjenek át ezek az elképzelések, segítségnyújtások. És te látsz lehetőséget a tűzszünetre, illetve a béketárgyalásokra Ukrajna és Oroszország között? Pillanatnyilag nem. Tehát nagyon távoliak egymástól az álláspontok. Egyelőre hivatalosan ukrán oldalon nemhogy a 2022. február 24-e előtti állapotot, hanem a 91-es, tehát a szovjet felbomláskori állapotot szeretnék helyreállítani, beleértve tehát a Krímet, illetve a még 14-ben elszakított kelet-ukrajnai területeket is. Tehát, hogy azt a több mint 600 000 négyzetkilométer teljes egészében ellenőrizzék, amivel a Szovjetunióból kiválva szuverén állammá váltak. Oroszország viszont miután alkotmányba helyezte, vagy alkotmányába betette a 4 délkeleti megyének az annektálását, része az Oroszországi Föderációnak, nyilván úgy gondolja, hogy a Krím mellett ezt a 4 új szerzeményt sem hajlandó visszaadni, tehát egyelőre nem látom azt a helyzetet, és nyilván az orosz politika abban bízik, hogyha Trumpnak sikerülne Amerikában ismét elnökké
válnia, akkor talán egy másfajta nyugati politikára kellene számítani, és akkor egész egyszerűen a nyugati segítség csökkenése belátható időn belül arra kényszeríteni Ukrajnát, hogy fogadja el a kialakult helyzetet. Én egyébként egyáltalán nem vagyok biztos abban, egyrészt nem vagyok biztos benne, hogy Trump jön, de hogyha Trump jönne, akkor se vagyok benne biztos, hogy Oroszország reményei vagy hozzá kapcsolódó elképzelései azok teljesülnének, mert Trump esetében a probléma a világ számára a kiszámíthatatlansága lenne, és azt gondolom, hogy Oroszország, amely bízik és reménykedik, vagy legalábbis Putyin és környezete reménykedik az ő visszatérésében, nem biztos, hogy azt kapja, amit Trumphoz, mint reményt kapcsol. Néhány napja Gyarmati István biztonságpolitikai szakértő nyílt levél formájában tulajdonképpen néhány tanácsot adott Zelenszky ukrán elnöknek. Gyarmati úgy látja, hogy a hosszú távú békét csak rövid távú taktikai engedmények beiktatásával lehet elérni, mert szerinte irreális, hogy Ukrajna felszabadítsa minden területét, amit Oroszország megszállt. Ugye ez akkor azt jelenteni, hogy a vérontás megszüntetése fejében Ukrajna engedje át a megszállt területeket Oroszországnak. Szerinted is ez a mai realitás, és nevezhető ez taktikai engedménynek, amely hosszú távon majd elvisz Ukrajna újraegyesítéséig? Ezzel a háborúval egy elképesztő bizalmi deficit állt elő. Tehát azzal, hogy Oroszország megtámadta és nyílt háborút indított Ukrajna ellen, 5 nemzetközi szerződést szegett meg, amit Ukrajnával kötött, olyan garanciákat vállalva, hogy tiszteletben tartja Ukrajna területi épségét, határa és érthetetlenségét és szuverenitását. 5 megállapodás között van egy külön delimitációs szerződés, ahol közösen jelölték ki a határokat, beleértve azt is... Tehát oroszok és ukránok. Oroszok és ukránok, beleértve azt is, hogy a Krím Ukrajnához tartozik, és ezt a delimitációs szerződést 2003. januárjában írták alá. Tehát már Putyin alatt. Így van. Tehát, hogyha 5 nemzetközi szerződésen áttrappolva, áthágva azokat megtámad egy országot Oroszország, akkor egy 6. megállapodás, ami most ezt a háborút ideiglenesen vagy hosszabb távra lezárna, mi a garancia, hogy nem fogja folytatni? Na most itt ugye ezt a problémát valahogy kezelni kell. Azért kell kezelni, mert hogyha nem lesz garancia arra vonatkozóan, hogy nem újítja fel néhány év szünet után a háborút Oroszország, akkor ki lesz az, aki közreműködik Ukrajna helyreállításában? Ki fog ott beruházni? Ki fogja a normális életet helyrehozni? Ezért egyébként nagyon érdekes, hogy a nyugaton különböző elképzelések vannak. Az egyik elképzelés az arról szól, hogy olyan súlyú vereséget kell mérni Oroszországra ebben a háborúban, hogy magától a képességtől kell megfosztani, hogy belátható időn belül újabb hasonló kalandra szánja el magát. Vannak államok, ilyenek a baltiak, a lengyelek, a britek, részben az amerikai vezetés, amelyik így gondolkodik. Vannak olyanok, akik nem alaptalanul azt mondják, hogy és itt külön hangsúlyoznám, hogy senki nem megsemmisítő vereségről beszél, hanem stratégiai súlyú vereségről. Mi a kettő közötti hát az különbség? A különbség, hogy a megsemmisítő vereség az orosz államiság létét fenyegetné, és hát egy olyan országot, amely a világ nukleáris arzenájának 45%-át birtokolja, egy ilyen országgal szemben öngyilkos vállalkozás lenne, és senki nem gondol ilyesmire. Ez nagyon fontos, tehát hiába az orosz oldalon időnként a propaganda szólam, hogy Oroszország megsemmisítésére tör a nyugat, senki nem gondol Oroszország megsemmisítésére, de az fölmerül a nyugati politikai közösségben, hogy nagyon súlyos vereséget kell mérni, mert ez lehet a garancia. Mások azt mondják, hogy egy nukleáris hatalomra nem lehet stratégiai súlyú vereséget sem mérni. Akkor mi lehet a megoldás? Erre pedig az az ötlet, hogy akkor gyorsan föl kell venni Ukrajnát a NATO-ba, és ilyen értelemben ez nyújthat olyan garanciát, hogy ez a háború nem újul ki. Tehát röviden én azt mondom, hogy sajnos itt van egy nagy probléma, a nagy probléma pedig az, hogy hogyan lehet megbízhatóan a jövőre nézve biztonságot teremtően lezárni ezt a háborút, és ennek a legfőbb akadálya és a legfőbb nehézsége az a bizalmi deficit, ami annak nyomán jött létre, hogy 5 nemzetközi szerződést félretolva támadta meg Oroszország Ukrajnát. Miért lehet bízni? Mi ad alapot arra, hogy bízzunk abban az országban, ami ezt megtette? Az teljesen elképzelhetetlen, hogy meghívni a NATO-ba magát Oroszországot is? Az nem fordítaná ki a helyzetet a pillanatnyi megmerevedett állapotából?
A pillanatnyi helyzetben ez teljesen elképzelhetetlen, annyira nyugatellenessé vált a retorikája és a politikai magatartása Oroszországnak, és olyan belső átalakulások történtek mind a politikai rendszerben, mind abban az elképesztő indoktrinációs szenvedélyben, ahogy átalakítják az oroszok gondolkodását, és próbálják a nyugat ellen hangolni, ami egyébként soha nem, tehát hogy ez nem egy ilyen fátumszerű dolog. Az orosz társadalomnak hosszú periódusai voltak az elmúlt 30 évben, amikor kifejezetten jó kapcsolatokra törekedett, és jó megítélése volt a nyugatnak. Tehát politikai elhatározás kérdése, hogy most éppen mire hangolom az orosz társadalmat. De nem is azt mondom, hogy feltétlenül elfogadná, csak azt a helyzetet felállítani, hogy meghívni Oroszországot a NATO-ba. Mert az egy nagyon nehezen megválaszolható kérdés lenne, pont eme előzmények nyomán. Az a helyzet, hogy szerintem a nyugat fél attól, hogy egy ilyen nagyságrendű országot, amelyik nyilván ebben a szervezetben is valamiféle különleges státuszra tartana igényt, hogyan lehet integrálni. És szerintem ez még egy kevésbé delikát területen, az Európai Unió területén is problémát okozna. Én nem látom realitását annak, hogy belátható időn belül Oroszország és az orosz politikai vezetés és az orosz közbeszéd és gondolkodás olyan jelentős fordulatot venne, hogy a nyugat biztonságban érezné magát, és úgy érezhetné, hogy Oroszország beengedése a NATO-ba az nem a szervezet szétzilálását, hanem megerősítését szolgálná. Úgyhogy pillanatnyilag ezt teljesen illuzórikusnak gondolom. Más okok miatt volt ez illuzórikus a 90-es években, de azt hiszem... De már fölmerült egyébként? Hogyne. Hát nagyon jellemző, hogy a 90-es évek elején, 92-ben született Jelcinnek egy levele, amiben arra hívta fel a figyelmet, hogy ugyan most nem szerepel Oroszország napirendjén a csatlakozás kérése, de a későbbiekben ennek lehetőségét nem zárnánk ki. Tehát a 90-es évek elején, amikor ugye tehát összeomlik a 91-ben, 91 végén a Szovjetunió, és elindul az önálló Oroszország, a szuverén Oroszország élete, akkor nem csak piacgazdaságban gondolkodtak, nem csak versengő demokráciában gondolkodtak, hanem abban is, hogy az önelzárás és az elzáradtatás időszaka után minél mélyebben, politikai és gazdasági értelemben is integrálódni a világgazdaságba és a világpolitikába. A 90-es évek elejének orosz politikai osztályának visszatérő jelzője volt a normalitás. Mi is legyünk olyanok, mint a nyugat. Váljunk mi is normális országgá. Nem én használom ezt a jelzők, ők maguk használták, hogy a nem normalitás időszakából térjünk vissza a normalitásba. Tehát ott meg lett volna a politikai akarat, de volt annyi önképük, hogy tudták, hogy erre egyelőre nem alkalmasak. De ez lehet a későbbiekben a cél. Pillanatnyilag Oroszország olyanná vált, hogy ennek lehetőségét most nagyon távolinak látom. Megkérdezlek arról a minapi újsághírról, hogy lehet annak alapja, hogy Zelenszky támogatta fegyverekkel az Izraelt megtámadó Hamaszt, mivel a Hamasz ezt megköszönte, és valóban megköszönte az ukrán elnöknek. Bár, hogy rögtön válaszoljak a magam által feltett kérdésre, ellentmond, hogy hivatalos közleményében Zelenszky viszont az Izrael melletti kiállásra és a Hamasz akciójának határozott elítélésére szólította fel a világországait. Én elképzelhetetlennek tartom, hogy ilyen segítséget nyújtott volna Ukrajna Hamasznak. Már csak azért is, mert nagyon érdekes az ukrán társadalom reakciója, és az ukrán társadalom nagy többsége hihetetlen gyorsan és egyértelműen szolidaritást vállalt azokkal az izraeliek iránt, akik elszenvedői voltak ennek a borzalmas támadásnak. Tehát az ukrán társadalom nagy többsége kicsit úgy érzi magát most ebben a helyzetben, mintha izraeli lenne, tehát szolidaritást vállal, ugyanúgy Izraelt egy minden okot, minden alapot nélkülöző támadás célpontjának tartja, mint ahogy magát az oroszok támadásának célpontjának vérzi. Tehát ilyen értelemben messze menően szolidaris, nem úgy egyébként, mint az orosz társadalom jelentős része. Pont ezzel akarom folytatni, és ugyanakkor ki másnak állhatott érdekében ezt a megtévesztő hírt közzétenni, ki akarhatta ezt a hamis kártyát előhúzni, mint maga Putyin, nem gondolod? Tehát, hogy nagyon-nagyon arra felé mutatnak a dolgok, hogy egyfelől az orosz kormány szóvivő, illetve az orosz külügyi szóvivő meg annak helyettese
azt mondta, hogy nem tudtak erről a Hamas-féle támadásról, ha tudták volna, akkor ezt megfékezik. Hogy mi van a háttérben, azt azért nagyjából tudjuk vagy sejtjük, de ugye ez az egész kavarás, ez legelsősorban Putyinnak és Putyin köreinek állhatott érdekében, nem? Hát érdekében állhatott, hiszen nyilván a nyugati lapok és a nyugati közvélemény figyelmének homlokteréből most átmenetileg, és nem tudjuk, hogy ez az átmenet ez meddig tart, nyilván az ukrán háborút félre söpörte, és ezt a borzalmat helyezte a figyelem középpontjában. Tehát ennyiben nyilván érdeke lehetett, de ebből nyilván nem következik az, hogy feltétlenül közreműködője, forszírozója, előkészítője vagy támogatója is volt, de biztos, hogy haszonszedője ebben a történetben volt Oroszország, és marad is még egy ideig. Ami pedig a reakciókat illeti, hát 3 napig gyakorlatilag hivatalosan Oroszország semmi érdemét nem nyilatkozik. Egyedül Mária Zaharova, a külügyi szóvivő szólal meg, aki szakítva a korábbi hagyományokkal, amikor is egy Hamas terrortámadásra sor került, Oroszország mindig határozottan elítélte ezeket a támadásokat. Itt viszont semmiféle kritikai megjegyzés az első napokban nem történt. Mária Zaharova, a külügyi szóvivő csak annyit mondott, hogy felszólítja a szemben álló feleket az eszkaláció megfékezésére. Semmiféle együttérzés, semmiféle szolidaritás kifejezése az áldozatok iránt nem történt. És aztán, amikor ezt követően néhány nappal később megszólalt Putyin, hát kitalált meg felelősnek, hát nyilván az Egyesült Államokat, és az Egyesült Államokat tette felelőssé, jellemző módon itt sincs egyetlen egy az áldozatokkal szolidaritást vállaló mondata se az orosz elnöknek, és hogyha megnézzük azokat a bloggereket, ezeket úgy hívják, hogy Z-bloggerek, ugye a Z betű az Ukrajna elleni háborúnak a szimbólumává vált, ezek a turbopatrióták, vagy a háború fanatikusai, a Z-bloggerek oldalain elképesztő mondatok és megjegyzések a Hamas védelmében, és szinte tomboltak az örömtől, ami az izraeliekkel történt. Hát arról nem is beszélve, hogy a Hamas különböző szintű vezetői az elmúlt években, de ebben az évben meg különösen Szeptemberben utolsó nagy magas szintű gyakran voltak Moszkva meghívott vendégei, és ez is hangsúlyos, hogy Moszkva meghívott vendégei voltak. Vajon miért is? Hát igen, nyilvánvalóan azért, mert Oroszország a térségben próbál fontos szereplő maradni, vagy fontos szereplőként visszatérni, és nagyon érdekes, hogy az egyik külügyminiszter helyettes, aki a Közel-Keletért felelős, meg is indokolta még korábban, hogy a Hamas, illetve a Hezbollah miért nem kerül az orosz listára, terrorista listára föl. Mindezt azzal indokolta, hogy orosz érdekű célpontok soha nem váltak terrortámadás áldozatává, következésképpen nincs okunk őket felvenni. Ugye Gorbacsov időszakában veszik csak fel ismét a diplomáciai kapcsolatot Izraellel, azt megelőzően az 50-es évektől mindig volt valami favorit, hol Egyiptom, hol Szíria, hol Irak, ez volt az a 3 fontos szereplő, még váltakozó hangsúllyal, de a szovjet külpolitikának a Lieblingje, kedvence volt a térségben, és most úgy tűnik, hogy egyre inkább, ennek az első jele ugye 2015. szeptembere volt, amikor belépett a szíriai polgárháborúba Oroszország, és most is úgy tűnik, hogy egyre világosabban és egyértelműbben Izraellel szemben foglal állást, mert hogy Izraelt ennek a nyugatellenes fordulatnak köszönhetően a szovjet hagyományoknak megfelelően az Egyesült Államok bábjának tekinti. Tehát ez a mindent ellepő nyugatellenesség a közel-keleti látásmódot is kezdi radikálisan egyértelmű irányba terelni. Az egyik brit labban, a Daily Mailben megjelent egy elemzés, amely azt mondja, kicsit hosszabban idézek, elnézést, Oroszországnak nem kellett volna idejutnia. Amikor Vladimir Putyin először megválasztották, Oroszországot a nyugati világ támogatta, a képzett lakosság hányada magasabb volt, mint az Egyesült Államokban, hatalmas természeti erőforrásokkal, kiépített ipari bázissal és gazdag kulturális történelemmel rendelkezett. Ha Oroszországot megfelelően kormányozták volna, most egy nagy, modern, Németországgal vagy Japánnal egyenrangú gazdasággal rendelkezhetne. Ehelyett gazdasága mára kiürült, méretében New York államéhoz mérhető, mert Putyin és 1000 haverja 22 év alatt legalább 1000 milliárd dollárt lopott el az orosz államtól. Az elnök tudja, hogy ha elveszíti a hatalmat, akkor neki vége. Már nincs számára méltósággal való kilépés. Ha megbukik, elveszíti a vagyonát, börtönbe kerül, és valószínűleg megölik. Helytálló ez a látlelet?
Hát ami a gazdaságot, illetve a elveszített lehetőségeket illeti, osztom ezt az elemzést. Oroszország imponáló növekedést könyvelhetett el 2000 és 2008 nyara között. Ez azt jelentette, hogy olyan 7,5 évente 7,4-7,5%-os növekedést mondhatott magáénak. Ez azt jelentette, hogy ebben a szűk évtizedben több mint 100%-kal nőtt a GDP, de hát modellt kellett volna váltani, és ebből az energiaszállító vagy beszállító szerepből egy diverzifikáltabb gazdaságot kialakítani. Lehet, hogy tudták, de nem tudták átalakítani ezt a gazdaságot. Ennek következtében a következő évtizedben az össznövekedés az 3,5%-os volt. Tehát az évi növekedés a 7,4-jel szemben 0,3%-ra csökkent. Tehát, hogyha államférfiként gondolkodott volna Putyin, és nem a hatalom megtartása lett volna a legfontosabb, akkor ebből az országból lehetett volna valami olyan országot csinálni, amelyik az emberek nagy többségének méltó és méltóságteli életet biztosítana. Egyébként a 90-es években annak ellenére, hogy hatalmas visszaesés szenved el akkor az orosz gazdaság, az alapvető dilemma, hogy nagyok, erősek, respektált állam legyünk, vagy minél több embernek biztosítsunk neki méltó életet, ez a dilemma még akkor is, hogyha az életminőség romlott, mert bizonyos kényszerűségek miatt az átalakulás ezzel járt, egyértelműen az utóbbi javára dőlt el. Tehát a jelcini politika arra tett kísérletet, hogy felejtsük el részben ezt a nagyságot, és sokkal fontosabb a társadalom jóléte. Aztán a késői jelcini korszakban megmutatkoztak első jelei annak, hogy ez a döntés nem végleges és nem egyértelmű, és Putyinnal ez a fordulat visszafelé sül el, visszafelé fordulunk, és megint Oroszország nagysága, ereje, respektusa lesz a legfontosabb, és kevésbé lesz fontos, hogy az emberek életminősége, életkörülményei javuljanak. Nagyon jelentős volt a beáramló működőtőke, és hát ez a működőtőke már 2014, tehát a Krím annektálását követően gyakorlatilag teljesen eltűnt. Tehát Oroszország már 14-ben a Krím annektálásával és Kelet-Ukrajna fellázításával egy olyan útra és egy olyan pályára tette magát, ahonnan hát nagyon nehéz volt letérni, és Putyinnal úgy látszik nem is lehet. Ez az előbb említett lapelemzés még azt is tartalmazza, megint csak idézem, a hatalom megtartása érdekében Putyin megtette azt, amit minden autokrata tesz, amikor attól tart, hogy népe fel kell ellene. Idegen ellenességeket kreált és háborúkat indított, először Csecsenföld ellen, aztán 2008-ban megszállta Grúziát, 2014-ben pedig annektálta a Krímet és megszállta Kelet-Ukrajnát, így minden alkalommal nőtt a népszerűsége. Tudható-e, azt kérdezem tőled, hogy állítólag 240 000 orosz katona halála után az oroszok még mindig támogatják Putyint és a háborúját? Hát ez az egyik legrejtélyesebb kérdés. A Levada Központ, ami a 3 nagy közvéleménykutató intézet egyike, hónapról hónapra méri az orosz társadalom viszonyát a különleges katonai művelethez. Mert hogy hivatalosan csak így lehet kérdezni, tehát háborúnak nem lehet nevezni azt, ami nyilvánvaló háború. És az a döbbenetes eredmény, hogy hónapról hónapra ez lényegében 75%-os támogatottság. Tehát a társadalom 3/4 része támogatja ezt a háborút. A korfája Oroszországnak olyan, hogy a fiatal része a társadalomnak viszonylag kis részt tesz ki, ezzel szemben az idősebb nemzedék meglehetősen felülreprezentált, ezen belül is a nyugdíjas korosztály, amelyik erős nosztalgiát érez a szovjet korszak iránt, a nagyhatalmiság iránt, és képes volt a rendszer elhitetni, hogy Putyin voltaképpen egyetlen dologért felelős, Oroszország nagysága és respektusának helyreállításáért, és láthatóan elfogadják, tudomásul veszik. Valóban el tudták hitetni a társadalom nem jelentéktelen részével, hogy Ukrajnában felütötte fejét a fasizmus, és bizonyos értelemben folytatnunk kell a második világháborút, le kell győznünk ezeket a fasisztákat és nácikat, és egyébként is a nyugat, ez mindig is ellenünk ágált, és mindig is arra szánta el magát, hogy a mi erőforrásainkat megszerezze. Tehát, és egyébként is a 90-es években Oroszországot megalázták, térdre kényszerítették, de jött Putyin, és most felegyenesedtünk. Tehát nehéz eldönteni, és kisebb közvéleménykutatók méréseit is próbálom követni, nehéz továbbra is számomra eldönteni, hogy
mennyiben a megfélemlítettség és mennyire a félrevezetettség. És hát talán a félrevezetettség mellé még egy jelzőt hadd tegyek, talán az is lehet, hogy bizonyos nosztalgiák, bizonyos ismerős fordulatok, a szovjet korszakból ismerős fordulatoknak ilyen hívószóként való alkalmazása megint csak segíthet abban, hogy bizonyos dolgokat az orosz társadalom jelentős része tudomásul vegyen és elfogadjon. Hát arra gondolok, hogy hát az erős Oroszország, amelyik a nemzetközi politikában olyan fontos szerepet játszott, és ugye hát a Szovjetunió, mint szuperhatalom az Egyesült Államok mellett, most Oroszország Putyin vezetésével valami hasonló fontos szerepet kap. Ezek azt gondolom, hogy az idősebb nemzedék számára olyan hívószavak, hogy lehet, hogy rosszul élünk, vagy rosszabbul fogunk élni, de hát legalább nagyok és jelentősek vagyunk, és ez a mechanizmus úgy tűnik, hogy működik, sokak számára működik. Te, aki mindent olvasol, nézel és hallgatsz, ami a témával kapcsolatos, mennyire látod stabilnak Putyin hatalmát, és mennyire tartod még azt a korábban itt is hangoztatott véleményedet, hogyha Putyint netán baj érné, könnyen rosszabb jöhetne helyette? Hát elképzelhető, tehát abszolút elképzelhető, hogy Putyint valaki rosszabb váltaná föl. Természetesen én nem azok közé tartozom, aki például Kadirovra merne gondolni, tehát a csecsen hadúrra és a csecsen föld korlátlan urára, és Prigozsinra se gondoltam, aki ugye néhány hónappal ezelőtt hát nyilvánvalóan Putyin bosszújának eredményeképpen egy légi katasztrófa áldozata lett. De ha lett. Én azt gondolom, hogy ez megtörtént. Pont a napokban olvastam valamit, ami megint az elbizonytalanodás irányába. Én azt gondolom, hogy ez megtörtént, és Putyin nem engedhette meg, hogy ne történjen meg. Tehát a rendszerbe valami olyan, hát nem is morzsa, hanem kövek kerültek, ami miatt hát egy picit lúzernek tűnhetett néhány napra Putyin, és hát annál rosszabb, mint egy ilyen szerkezetű, egyszemélyi hatalomra épülő rendszer, ott lúzernek mutatkozni, gyengének mutatkozni, akár csak átmenetileg, az hihetetlen kockázat, mert akkor az derül ki, hogy hát lehet, hogy mégsem olyan erős az első számú vezető. Tehát én azt gondolom, hogy világos, csak időkérdése volt, hogy mikor jön a bosszú, és a bosszú is úgy jött, hogy amikor például azt mondja, most ugye néhány nappal ezelőtt azzal a verzióval maga Putyin állt elő, hogy hát ezek ott kokainoztak, tehát füveztek, kokainoztak, vagy alkoholt fogyasztottak, és egymásnak dobálták a kézigránátot, mondjuk harcszerzett férfiak, akik ilyet tesznek. Szóval ebben a dologban is benne van, hogy úgy hárítom el a felelősséget, hogy összekacsintok az orosz társadalommal, hogy az azért tudja, érti, hogy hát én most ezt elmondom, mert nem ismerhetem el, hogy ezt én csináltam, na de azért, amit mondok abból, úgy mindenki tudja, hogy hát ezt azért végül is mi csináltuk, mert hogy velem szemben nem lehet fellépni. Magyarán tehát akkor azt mondod, hogy mindenképpen köze volt Putyinnak Prigozsin halálához, a repülőgépe szerencsétlenségéhez? Egészen biztos vagyok. Tehát ebben nincs a legkisebb kétségem se, és miután azok a hatóságok, amik a vizsgálatot folytatják, hát szoros politikai ellenőrzés alatt működnek, hát nincs kétségem, hogy majd azt az eredményt, hivatalos eredményt hozzák ki, ami persze eltusolja Putyin felelősségét, megtalálják majd azt a változatot, például azt, amit most Putyin néhány nappal ezelőtt előadott. Tehát, de az orosz társadalom számára szerintem nyilvánvaló, hogy ez a bosszú, tehát hogy nem lehet ellenem fellépni, mert annak következményei lesznek. Az eredeti kérdés úgy szólt, hogy mennyire látod stabilnak Putyin hatalmát, és hogyha ő mégis eltűnne, akkor esetleg rosszabb jönne utána. Igen, ha eltűnne, az egyik lehetőség, hogy a környezetében azért vannak súlyosabb esetek. Tehát olyan értelemben súlyosabb, hogy héjábbak, mint maga Putyin. Elég, hogyha Nikolaj Patrushevre, az Orosz Nemzetbiztonsági Tanács titkárára, operatív vezetőjére gondolok, egyébként titkosszolgálatok felül érkező emberről van szó, a KGB egykori altábornagyáról, aki állítólag svédül és angolul folyamatosan beszél, hírszerző volt, de hát nagyon nagy örömmel ad interjúkat folyamatosan a háború időszakában, és hát elképesztő, hogyha az ember ezeket az interjúkat olvassa, hogy milyen összeesküvés elméleteket tud kreálni, és mondjuk szemben az összeesküvés
összeesküvés elméletek szerzőivel neki közhatalmi fontos funkciója van. Tehát, hogyha egy ilyen Nikolaj Patrushev típusú alkatú ember kerülne az ország élére, azt hát bármennyire furcsán is hangzik, azt súlyosabbnak és kockázatosabbnak tartanám, mintha Putyin. De vannak az elitben olyanok, akik, és ezzel kapcsolatban szoktam mindig vagy Szobjanyin, a moszkvai főpolgármester nevét, vagy Mishustin miniszterelnök nevét emlegetni, akik a háború kitörése óta tudatosan háttérbe tartják magukat, csak amikor a legfontosabb és elkerülhetetlen állnak a nyilvánosság elé, mint egy jelezve, hogy nekik ehhez a háborúhoz igazán nincs közük. És hát például Mishustinnak, aki egy ilyen technokrata, és akivel kapcsolatban általában az orosz közvéleménynek is az a benyomás, hogy nincsenek politikusi ambíciói. Például Mishustin egy józanabb változata lehet, nyilván nem egy westminsteri demokráciát pillanatok alatt létrehozó emberről beszélek, de az a fajta józanság mind a miniszterelnökben, mind a Szobjanyinban, legalábbis így a megnyilatkozásait most már hosszú évek óta követem két politikus esetében, ők azok, akik nem a háború fanatikusai, és szerintem ők tisztában vannak azzal, hogy ez egy stratégiailag végtelenül súlyos hiba volt ennek a háborúnak az elindítása, és ők, hogyha a Putyin helyére lépnének, ők például azok a politikusok lehetnének, akik ha más nem, de elindítanák Oroszországot kifelé ebből a háborúból. Visszatérve az orosz-ukrán háborúhoz, azt már ugye említetted, vagy meg is beszéltük, hogy te nem tartod valószínűleg, ha Nyugat, illetve Amerika elpártolna izraeli Hamas harcok idején Ukrajnától. De nagyságrendileg azt nyilván te tudod, hogy mekkora támogatást nyújt Európa és Amerika Ukrajnának. Tényleg belerendül ebbe a támogatásba az európai, illetve az amerikai gazdaság, ahogy ugyancsak ezt nagyon gyakran halljuk a magyar miniszterelnök szájából. Készültek erre vonatkozó számítások, amik azt mutatják meg, hogy a kétoldalú segítségnyújtás keretében GDP arányosan Európa országai, illetve Egyesült Államok milyen mértékben támogatja Ukrajnát, és a legnagyobb arányú támogatást a 3 kis balti állam, Észtország, Lettország és Litvánia nyújtja. Ők GDP-jük 1%-ával segítik kétoldalú keretben Ukrajnát. Csak 1%? Ők adják a legnagyobbat? GDP arányosan ők adják a legtöbbet. Hozzájuk közeli, csak nem 1%-os a lengyel segítség, de sem a balti államok, sem pedig Lengyelország esetében nincs ebben benne a menekültek befogadása, és számítások szerint egy menekült évi költsége az 10 000 euró környékén van. Tehát ezt még hozzá kellene adni, és ebben a tekintetben nem is annyira a baltiak, hanem Lengyelország vállal magára rendkívüli terheket. De például Európa olyan jelentős gazdaságai, mint az olasz vagy a spanyol. Az olasz ugye a 3.-4. legnagyobb gazdaság Európában. Szóval az olasz például GDP arányosan 0,3%-át nyújtja a gazdasági teljesítményének, a spanyol 0,6%-át. Ez a sok ilyen kevés? Igen, tehát amikor azt mondom, hogy Európa gazdasági tartalékai távolról sem merültek ki, és az a segítség, amit nyújt Ukrajnának, az még növelhető, akkor többek között erre alapozom, nem elfelejtve közben persze azt, hogy ez a háború számos pótlagos nehézséget és terhet rak az európai gazdaságokra. Tehát például, amikor fölfutnak az energiaárak, és így tovább, tehát nyilván ez a segítségnek a közvetlen formája, amit eljuttat különböző módokon, vagy fegyverek, vagy közvetlen pénzügyi segítség módján, de hát nyilván Európa más módon is bizonyos terheket elvisel. Ami Amerikát illeti, a II. Világháború idején az Egyesült Államok lényegében ingyen juttatott fegyvereket, de nem csak fegyvereket a briteknek, a szovjeteknek és egy idő után a franciáknak is. Ez, ha megnézzük most, akkor abszolút számok tekintetében összemérhető a II. Világháború idején a Szovjetuniónak nyújtott segítséggel. Tehát, hogyha valorizáljuk az akkori dollárértéket, akkor azzal egyenértékű támogatást kap ma Ukrajna Amerikától. Csak ugye az amerikai gazdaság ma nagyságrendekkel nagyobb, mint volt 41 és 45 között. Tehát ha Amerika esetében is GDP arányosan nézzük meg a támogatást, akkor még messze elmarad attól, amit a Szovjetuniónak nyújtott a II. Világháború idején, nem lebecsülve azt a jelentős támogatást, amit az Egyesült Államok nyújt, főleg fegyverekben, de
Amerika esetében is messze vagyunk attól a helyzettől, hogy az amerikai gazdaság számára különös terhet jelentsen Ukrajna segítése. Tehát leegyszerűsítve se a nyugatnak, se Amerikának meg se kottyan voltak éppen ez az ukrajnai támogatás? Lehet ezt mondani? Igen. A gazdaságuk stabilitásához és nagyságához képest? Így van, meg se kottyan, tehát olyan töredék összegről van szó, ami semmiféle drámai következménnyel nem jár ezekre a gazdaságokra. Magyarország egyébként az utolsó között kullog. Már a támogatást illetően, igen. Gazdaságához képest is. Igen, GDP arányosan is, így van. És mi lesz Ukrajna támogatásával, ha rosszra fordulnak a dolgok az Egyesült Államokban? Elképzelhetőnek tartott, hogy egy esetleges republikánus választási győzelem esetén beszüntetik Ukrajna támogatását? Nagyon bízom benne, hogy még ha ez is történne, mármint hogy republikánus elnöke lesz az Egyesült Államoknak, én mégiscsak azt gondolom, hogy az amerikai érdek az, hogy ne hagyja magára Ukrajnát, de hogyha egy pillanatra eljátszunk ezzel a lehetőséggel, hogy mégis úgy dönt az Egyesült Államok, hogy jelentősen visszafogja a támogatást, akkor két területen jelentene ez érzékeny veszteséget Ukrajna számára. Nyilván hadianyag utánpótlásban és bizonyos fegyvertípusok beszerzésében nehezedne meg nagyon lényegesen a helyzete, amit Nyugat-Európa nem nagyon tudna kiváltani. A másik, amiben nehézségei támadnának Ukrajnának, ez a hírszerzés. Ugye látjuk, hogy számos csapás esetében amerikai műholdak és egyéb hírszerzési források segítenek abban, hogy a célt kijelöljék és hatékony támadást tudjanak indítani. Ebben a tekintetben, tehát a hírszerzési adatok tekintetében megint csak rosszabbodna a helyzet, de abban a tekintetben, hogy más anyagi támogatást adjon, és bizonyos fegyverfajtákat Nyugat-Európa, vagy Japán, vagy Dél-Korea juttasson Ukrajnának, ebben a tekintetben ki tudnák váltani az Egyesült Államokat. De még egyszer mondom, abban sem vagyok biztos, hogyha republikánus győzelem lesz, itt egy radikális fordulat következnék be. A háború befejezése szempontjából az sem elhanyagolható kérdés, hogy ki bírja tovább, az ukránok és velük együtt a nyugatiak, meg a kelet-közép-európaiak, vagy az oroszok bírják szerinted tovább? Ugye szokás azt mondani, és itt Kelet-Közép-Európában ez nem egyszer elhangzik, hogy az orosz társadalom tűrőképessége az egészen máshol van, mint akár a mi térségbeli tűrőképességünk, nem beszélve a nyugat-európai társadalmak tűrőképességéről, tehát mit visel el, mit hajlandó vállalni, és az életminőség, az életkörülmény romlásaival együtt élni. De az a helyzet, hogyha megnézzük a 20. századi történetét az ukránoknak és az oroszoknak, akkor az ukrán tűrőképesség legalább ott van, mint ahol az orosz tűrőképesség. Ezzel kapcsolatban érdemes emlékeztetni arra, hogy a 20. század elején az első világháborúban az orosz birodalom 3 millió embert veszít, 2 millió katonát, 1 millió civilt, és ez a háború, az első világháború döntő részben ukrán területeken zajlik. Aztán jön a polgárháború 18 és 21 között, ott több mint 10 millió ember hal meg, tehát több mint háromszor többen esnek el a polgárháborúban, mint az első világháborúban, és ez a polgárháború, ez döntő részben ukrán területeken zajlik. Aztán jön a 21-22-es első nagy 20. századi éhínsége Szovjet-Oroszországnak, mai tudásunk szerint 5,5 millióan halnak akkor meg, döntő részben ez Ukrajnában zajlik. Majd jön a szélesebb körben is ismert tragikus 32-33, a nagy éhínség, a holodomor vagy galadomor, ott a Szovjetunió egészében 7,5 millió ember hal meg, amiből 3,5 millió Ukrajnában van. Aztán jön a második világháború, amiben a Szovjetunió 27 millió embert veszít el, Ukrajna teljes egészét nagyon rövid időn belül elfoglalják a németek, és 44-ig német és szövetséges, tehát román és magyar megszállás alatt van. Ez is Ukrajna területén. Ja, és jön 46-47 egy újabb éhínség, amikor 1 millió ember hal éhen a második világháború után, megint csak jelentős részben az érintettek Ukrajnában vannak. Mindezeket a példákat csak azért említettem, hogyha a két közösséget, az oroszt és az ukránt szembeállítom, akkor tűrőképesség tekintetében
nem egy nyugat-európai közösséggel került háborúba Oroszország, hanem egy olyan közösséggel, amelyik csak a 20. században borzalmakat volt kénytelen, ahogy ők is átélni. Tehát itt az érzelmi és a kitartásbeli különbséget nem látom. Nyilvánvaló, hogy egy olyan országról beszélünk, hogy ma már jó, ha 35 millióan vannak Ukrajnában. A Szovjetunió felbomlásakor 50 millió fölött volt a létszámuk. Oroszország egy 145 milliós ország. Tehát még hogyha 50 milliós lett volna Ukrajna, és majdnem 3-szor népesebb országról beszélünk. Tehát ilyen értelemben nem akarom becsukni a szemeimet, és azt mondani, hogy itt nincs egyfajta asszimetria a két oldal között, és nyilván a gazdasági erő tekintetében is. Tehát nagyon fontos a nyugat támogatása, de az az érzelmi állapot, hogy az ukránok kitartanak-e, nem egy nyugat-európai és nem egy közép-európai érzelmi állapot, hanem összemérhető azzal a tűrőképességgel, amivel az orosz társadalom jelentős része is rendelkezik. Ezt is érintettük már, de utóbb jutott az eszembe, hogy megkérdezem, hogy szerinted Putyin erőteljesebben be fog kapcsolódni az izraeli, illetve a közel-keleti konfliktusba? Mit gondolsz erről? Szerintem nem, mert hogy az erőforrásai meglehetősen korlátozottak, és hát jellemző, hogy a háborúnak viszonylag korai szakaszán például a hegyi Karabachba telepített közel 2000 fős békefenntartó erő felét is ki kellett vonni, Szíriából is ki kellett vonni erőket, fegyvereket kellett kivonni, 300-as légvédelmi rakétarendszereket, tehát én nem gondolom, hogy Oroszország a pillanatnyi háborús körülmények között intenzívebbé tehetné, katonai értelemben meg végképp nem gondolom a térségbeli jelenlétét. Na hát akkor itt most félbeszakítjuk a beszélgetést. Ezek voltak az aktuális kérdések az orosz-ukrán háború ügyében, amiket fontosnak tartottam megbeszélni Eszbíró Zoltánnal. Most következnek pár másodpercben támogatóink üzenetei, aztán már a konteókkal, azaz az orosz-ukrán háborúval kapcsolatos összeesküvés elméletekkel, illetve azok leleplezésével folytatjuk mindjárt. Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Caredesign. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. Ahogy a bevezetőben ígértem, a mai podcastünk második részében rátérünk a rém és álhírekre, a tények sorozatos meghamisítására Ukrajnával, illetve az orosz-ukrán háborúval kapcsolatban, amit a magyar kormányzó párt éppen úgy elkövet, mint a magyar szélsőjobb, illetve számtalan orosz fenntartású propaganda oldal, valósággal a bőség zavarával küszködünk e tekintetben. Továbbra is segítségemre van Eszbíró Zoltán történész, Oroszország szakértő. Kérem tőled azt, hogy ezúttal a száraz tényekkel felelj a feltett kérdésekre, hát ha úgy, ebben reménykedem, hát ha úgy megjegyzik őket azok, akik a tényekről nem sokat tudnak, de szívesen beszélnek össze-vissza helyenként szédítő butaságokat. Kezdjük azzal az állítással, amelyet hiába cáfolnak ezerszer, 1001-szer is elterjed, hogy tudnék, a nyugat nem volt tekintettel Oroszország biztonsági igényeire, és lesöpörte a Moszkva által még 2021. december 15-én átadott szerződéstervezetekben szereplő orosz igényeket, ezért Moszkva kénytelen volt megindítani a háborút Ukrajna ellen. Oroszország valóban 21. december 15-én egy szerződéstervezetet a NATO-nak, egyet pedig külön az Egyesült Államoknak átad, és lényegében 3 dologra kér ígéretet. Egyfelől, hogy kapjon garanciát arra, hogy a NATO további bővítésére nem kerül sor. Másrészt, hogy vonják vissza a NATO infrastruktúráját a 97 májusában Párizsban aláírt NATO-Oroszország szerződés előtti állapotba, ami lényegében azt jelenteni, hogy azokat az infrastrukturális fejlesztéseket, amit a NATO végrehajtott a bővítései során ezekben az államokban, így Magyarországon is, azokat semmisítsék meg, vonják vissza. Egyébként a párizsi szerződés semmilyen tekintetben erre nem kötelezi a NATO országokat. Tudnék, ott a megállapodás épp azért született meg, hogy a későbbiekben a NATO bővítésére sor kerülhessen, és ezért cserébe a NATO 2 ígéretet tett. Az egyik, hogy az új tagállamok területére semmilyen körülmények között nukleáris fegyvert nem telepít, ehhez tartja magát. A másik pedig, hogy amennyiben
a tagállamok biztonsági helyzetében radikális romlás nem következik be, nem nemzeti erőket állandó jelleggel az országok, tagállamok területére nem telepít. Tehát nem lesznek amerikai katonák Romániában, nem lesznek amerikai vagy dán katonák Lengyelországban, és így tovább. Ehhez is tartotta magát egészen 2014-ig, pontosabban 16-ig, mert a 14-es krími annexiót követően csak 2016-ban született meg az a döntés, hogy nemzetközi, de zászlóalnál nem nagyobb méretű egységeket telepít a 3 balti államba és Lengyelországban. A NATO. De ez annak volt következménye, hogy 14 februárjában annektálta a Krímet, illetve fellázította Ukrajna 2 keleti megyéjét, és hát látjuk, hogy zászlóalj méretű erő, hát stratégiai fordulatot nem idéz elő, ez egy politikai gesztus volt, megnyugtatása, főleg a 3 kis balti államnak, hogyha ne adj Isten, mégis arra szánnál magát Oroszország, hogy megtámadja őket, akkor nem csak észt lett, vagy litván katonával találja szembe magát, hanem ott lesznek kanadai, amerikai, német, vagy éppen portugál katonák is. Rögtön szögezzük le, hogy a 2 említett követelés, tehát hogy jogi garanciát adjon arra, hogy nincs további NATO bővítés, illetve hogy vonja vissza a 97 májusa Párizsban megkötött szerződés előtti állapotban a NATO infrastruktúráját, mindkettőt, mind Washington, mind pedig a NATO elutasította, de a harmadik kérést, ami arra vonatkozott, hogy Oroszország közelébe csapásmérő eszközöket ne telepítsen, erre mind a NATO-nak, mind pedig az Egyesült Államoknak az volt az egyértelmű és határozott válasza, ez legitim orosz igény, ezt mi elfogadjuk, hajlandóak vagyunk erről tárgyalni és megegyezni, mert hogy nyilván sem az Egyesült Államoknak, sem az európai szövetségeseinek, NATO tagállamoknak nem volt érdeke, hogy ismét európai hadszintérre közepes és rövidebb hatótávolságú rakétákat telepítsenek, amik egyébként a 87-es washingtoni szerződés alapján leszereltek Európában, ahogy orosz oldalon is. Tehát ha valóban biztonsági fenyegetettséget érzékelt Oroszország, akkor ez a válasz, amit mind a NATO, mind az Egyesült Államok adott, hogy igen, csapásmérő fegyverek ügyében hajlandóak vagyunk megegyezni, mert ez legitim orosz igény, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy ezt az esélyt eljátszotta, mert le kellett volna ülni, és nyilván meg lehetett volna ebben az ügyben egyezni, és ilyen eszközök... De mivel utasította ezt el Putyin, hogyha erre nyitottságot mutatott a NATO meg az Egyesült Államok? Egész egyszerűen folyamatosan arról beszélt, hogy figyelmen kívül hagyták mind a 3 javaslatukat, nem részletezve. Miközben egyet nem. Miközben egyet nem, de hát nyilván az orosz publikum számára, hogy pontosan mik voltak ezek a követelések, nyilván a nagy többség számára teljesen ismeretlen volt. Egyéb iránt a magyar miniszterelnök is többször használta ezt a Putyin által nem egyszer elmondottakat, hogy figyelmen kívül hagyták biztonsági igényét. Az oroszoknak volt még egy követelése, hogy erre a 2 szerződés tervezetre ne szóban, hanem írásban válaszoljon mind a NATO, mind az Egyesült Államok. Ezek az írásos válaszok elkészültek, nyilvánosak, leellenőrizhetők, tehát pontosan lehet tudni, hogy mind a NATO, mind az Egyesült Államok azt mondta, hogy csapásmérő fegyverek esetében, miután ez legitim orosz igény, hajlandóak vagyunk tárgyalni. Úgyhogy ennyit erről a történetről, a biztonsági igények teljes figyelmen kívül hagyásáról. Csak hogy teljesen tisztába tegyük, hadd kérdezzem meg még egyszer. Igaz-e, amit Putyin és az orosz politikusok egy ideje állítanak, hogy a nyugat már a 80-as, 90-es évek fordulóján becsapta Moszkvát, mert megígérte, hogy nem bővíti a NATO-t, mégis bővítette. Volt ilyen ígéret? Itt ugye egy pillanatra vissza kell ugorjunk 89. november elejére, amikor leomlik a berlini fal. Amikor leomlik a berlini fal, abban a pillanatban a német egység kérdése kerül az európai politika homlokterébe. És ugye Kohl német kancellár, illetve az idősebb Bush amerikai elnök volt az a 2 nyugati politikus, aki ebben a helyzetben úgy ítélte meg, hogy a Gorbacsovi Szovjetuniót meg lehet győzni arról, hogy végre jöjjön létre ismét az egységes Németország. És elég gyorsan 90. februárjától elkezdődnek az előzetes ilyen tapogatózó tárgyalások, és Putyin minduntalan a 90. február 9-én Moszkvában tartott Baker amerikai külügyminiszter és Gorbacsov, akkor már a Szovjetunió elnökének a találkozójára
hivatkozik, mert hogy ezen a találkozón Baker azt próbálja megtudni, hogy ha egyesülne Németország, akkor az Egyesített Németország tagja maradhat-e a NATO-nak. És akkor Baker azt mondja ezen a tárgyaláson, jegyzőkönyveket nyilvánosságra hoztak, hogy egy hüvelyknyit nem fog keleti irányba a NATO bővülni, amennyiben az Egyesített Németország a NATO tagja marad. Na most itt a kérdés az, hogy keleti irányba bővülni, ez alatt mit lehetett érteni? Azt lehetett érteni, hogy a többi szocialista ország tekintetében nem lesz NATO tagság. Ez azért nem tűnik életszerűnek, mert 90. február 9-én javában létezik a Varsói Szerződés. A Varsói Szerződés csak 91. február végén a budapesti ülésén oszlatják fel április 1-i hatállyal. Tehát több mint egy év van még addig, hogy maga a Varsói Szerződés felszámolódjék, tehát az a nyilatkozat, ami arra vonatkozik, hogy egy hüvelyknyit nem fog keletre bővülni a NATO, az nem a többi köztes Európában lévő akkori szocialista országra vonatkozott, hanem a kelet-német területekre. És hogy ez így van, ez két dologból látható, hogy amikor májusban újra találkozik Baker Gorbacsovval, és elhozza az amerikaiak német egyesítésre vonatkozó tárgyalási javaslatát, írásos javaslatát, ott már szó nincs a NATO keleti bővítéséről, és amikor elkezdődnek tavasszal, 90 tavasszán a 4+2-es tárgyalások, tehát a 4 győztes nagyhatalom, a Szovjetunió, Egyesült Államok, Nagy-Britannia, Franciaország és az akkor még létező 2 Németország tárgyalásai, akkor tehát már egy olyan írásos javaslat van, amiben ez semmilyen formában nem szerepel, hogy ígéretet tesznek a NATO keleti bővítésének tilalmára, tehát hogy ez nem fog bekövetkezni. Tehát ebben, ha úgy elkezdődnek a tárgyalások, az írásos javaslatban ez már nem szerepel, de ami a legfontosabb, hogy amikor a 4+2-es tárgyalások befejeződnek, és aláírják 90. szeptember 12-én a német egyesítésre vonatkozó megállapodást, ott egyetlen vonatkozásban szerepel a NATO, a nyugati államok ígéretet tesznek arra, hogy a NATO infrastruktúrája a volt kelet-német területekre nem fog kiterjedni. Szó sincs a kelet-európai szocialista országokról. Márpedig, hogyha ezt Oroszország rosszallotta volna, akkor nem írja alá. Hát pontosan ott van végig a tárgyalásokon. Tehát a német egyesülésre, a német egység kialakítására vonatkozó megállapodás, az közös politikai akaratként jön létre. Ezért is nagyon érdekes, hogy ez az új tankönyv, ami Magyarországon is hullámokat vetett, 11-es történelmi tankönyv, ugye úgy beszél erről, hogy annektálta Nyugat-Németország Kelet-Németországot. Ez a tőmondat szerepel a tankönyvben. Hát nyilvánvaló hazugság. Hónapokon keresztül 6 érintett fél a történetet tárgyalja, megegyezik, és közös akaratuknak megfelelően írják alá, amiben, még egyszer mondom, részletesen lefektetik az egyesülés feltételeit, és abban csak egyetlen vonatkozásban szerepel a NATO keleti sorsa, ebben a tekintetben, hogy a volt NDK, Német Demokratikus Köztársaság területeire, tartományaira nem fog a NATO infrastruktúrája kiterjedni, amihez egyébként, és ehhez tartják is magukat mindmáig. Sőt, se Gorbacsov, se Jelcin nem gondolta azt, hogy akár egy memorandumot kellene aláíratni a nyugattal, amiben írásban rögzítik, hogy a kelet-német területeken túl az egykori szocialista országok tekintetében is ez a vállalás él. Ilyen nincs, soha nem létezett, és nagyon beszédes, hogy Putyin első 2 elnöksége idején, tehát 2000 és 2004, majd 2004 és 2008 között soha nem hozza föl ezt a problémát. Az orosz-ukrán háború megindításának gyakran hivatkozott okaként szokták emlegetni, sokan, köztük az orosz elnök is, hogy az ukránok éveken át lőtték a kelet-ukrajnai területeket, és genocídiumot, azaz népírtást követett el az ott élő orosz kisebbséggel szemben. Ebből mennyi az igazság? Hát, hogyha az ENSZ menekültügyi főbiztosságának jelentésére hagyatkozunk, és van okunk erre hagyatkozni, leginkább őket lehet tekinteni elfogulatlan
szereplőnek ebben a történetben. Az ő jelentésük szerint 2014 áprilisa és 2022 februárja között Kelet-Ukrajnában 14 000 ember hal meg. De ez a 14 000 ember nem Kelet-Ukrajnában élő orosz ember, hanem úgy kell elképzelni, hogy 2014-15-ben ott egy frontvonal képződik, szemben álló az ukrán központi kormány támogató kormányerők, illetve a szakadárok és az őket támogató orosz erők között kölcsönösen lövik egymást, és ez a 14 000 összvesztesség ott a térségben, ez durván fele-fele arányban oszlik meg ukrán, illetve orosz oldalon, és ugyancsak durván fele-fele arányban katonák és civilek között. Egyébként, amikor Putyin a háborút megelőzően, vagy a háborút elindító beszédét elmondja, és ott megint visszatér a genocidium vágyára. Néhány nappal később Guterres ENSZ főtitkár határozottan visszautasította, és azt mondta, hogy ennek az állításnak semmiféle alapja nincs, ilyen bizonyítékokkal Oroszország soha nem szolgált. És hát azt is fontos tudni, hogy Oroszország, mint a BT, tehát a Biztonsági Tanács állandó tagja, nyugodtan kezdeményezhette volna, ha valóban genocidium történt, hogy a BT, a Biztonsági Tanács vegye napirendjére ennek a kérdésnek a megtárgyalását, 8 év rendelkezésére állt. Soha ilyen kezdeményezéssel Oroszország nem élt. De 2020-ban, illetve 2021-ben mennyiben fokozottak ezek, vagyis azok eszkalálódására való hivatkozás, mint háborús ok, az mennyire alapos? Hát semmilyen mértékben nem. Az EBESZ megfigyelői arról számolnak be, hogy 2020-ban 8, 2021-ben 5 halálos áldozata van annak, hogy a frontvonal mentén átlőnek egymás irányába, tehát nem arról van szó, hogy kiszélesedik, eszkalálódik a konfliktus. Ahogy korábban is utaltam rá, az igazi nagy harci cselekmények azok 2014-15-ben zajlanak, és ahogy haladunk előre az időben, ezek intenzitása csökken olyannyira, hogy néhány ember halálát hozza már 20-ban és 21-ben, tehát ilyen eszkalációra való hivatkozás megint csak mindenféle alapot nélkülöz. Gyakran hivatkoznak aztán arra is az összeesküvés elméletek hívei, hogy Ukrajna nem volt hajlandó a minszki megállapodásokban foglaltakat betartani. Mik ezek a minszki megállapodások, és melyik fél mit nem tartott be ezekből? Igen, 2014 őszén, illetve 2015 februárjában Minszk 1, Minszk 2 a megállapodás, ami a szakadár, tehát a Kelet-Ukrajnában harcoló orosz szakadár erő képviselői, illetve a központi ukrán kormány ír alá, de garanciavállalóként 3 hatalom, Németország, Franciaország, illetve Oroszország is aláírja, a német kancellár, illetve a francia elnök, illetve az orosz elnök. Az első probléma mindkét szerződéssel, hogy a két nyugati hatalom nyilván jóhiszeműen és attól a szándéktól hajtva, hogy minél gyorsabban ez az értelmetlen vérontás befejeződjék, diszkréten elfordította a fejét, és úgy tett, minthogy Oroszország nem lenne részese ennek a konfliktusnak, holott nyilvánvalóan tudták, hiszen titkosszolgálati beszámolókból értesültek róla, hogy 14-15-ben nem egyszer jelentős orosz reguláris erők vesznek részt már akkor a kelet-ukrajnai harcokban. De mind Berlin, mind Párizs úgy tett, minthogyha Oroszország nem lenne részese a konfliktusnak, és elfogadta ugyanabban a szerepben Moszkvát, mint amilyen szerepben maguk is belépnek ebbe a történetbe, tehát garanciavállalóként. Itt lényegében ígéretet tesz Ukrajna arra, hogy ezeken a keleti területeken, ahol ezek a szakadárok kialakítják a saját rendszerüket, ezeket, mint különleges státuszú területeket fogja kezelni. Különleges státusz bizonyos előjogokat biztosít számukra. Ezt a különleges előjogot, ezt becikkelyezik az alkotmányba, tehát lényegében elindul egy föderalizációs folyamat Ukrajna esetében, és választásokat tartanak ezen a területen. És hát ezt maga Ukrajna kezdeményezi, illetve ehhez hozzájárul. Ez hozzájárul. És miután mindez a 3 dolog megtörtént, akkor az oroszok visszaadják a keleti határ fölötti több száz kilométeres szakaszon a kormányerőknek az ellenőrzést. Na most az a helyzet, hogy egy szuverén állam, amelyik keleti irányban több száz kilométeren keresztül nem ellenőrzi az ország határt, hogyan mehet bele egy olyan választás
választásba, amit hatékonyan semmilyen körülmények között nem tud annak tisztasságát, annak fair voltát ellenőrizni. És nyilván a kényszerűség hatására elfogadják, mert le akarják állítani a nagy harci tevékenységet, de hogyha betartották volna ezt a 3 dolgot, ami megelőzte volna a határellenőrzés visszaszerzését, egyrészt semmi garancia nem lett volna arra, hogy megkapják a határellenőrzést, másfelől pedig az ukrán szuverenitás durva megsértése lett volna. Ezt a megállapodást egyébként még Poroshenko elnök írta alá, tehát nem Zelenszky, és hát Zelenszky volt egy pillanat, amikor nagyon közel került ahhoz, hogy elfogadja, de hát nyilván a szakértői és tanácsadói figyelmeztették arra, hogy ennek milyen következményei lennének. Tehát ebből a Minszki 2 megállapodásból Ukrajna lépett vissza? Lényegében belátta, hogy olyan súlyos következményei lennének annak, hogyha elfogadná a különleges státuszát a területnek, és hogy nyitott határok mellett kellene a választást ezeken a területeken megtartani, hogy nem volt hajlandó ezt lebonyolítani, és én ezt egy szuverén állam részéről teljesen érthetőnek tartom. Én a fordítottját tartom inkább érthetetlenek, hogy miért mentek már akkor bele. Olyan kiszolgáltatott helyzetben volt az ukrán hadsereg, hogy elemi érdeke volt minél gyorsabban ezt a történetet lezárni, olyan fegyverszünetet kötni, ami lélegzetvételmi szünethez juttatja őket. Azt is folyamatosan szajkózzák a Conteo hívők, meg a propagandisták, hogy az ukránok kezdték voltaképpen legutóbb a fegyveres fellépést Kelet-Ukrajnában, és nem fordítva történt. Mik a tények ezzel kapcsolatban? Zelenszky és környezetet tökéletesen tisztában volt azzal, hogyha fegyveres megoldást választana, és arra tenne kísérletet, hogy erőszakkal szerezze vissza a kelet-ukrajnai megyék fölötti ellenőrzést. Egyébként ez Luhanszk és Donetszk megyének a 40-40%-át jelentette, amit a szakadároknak orosz segítséggel sikerült megszerezniük, azzal kiváltaná Oroszország azonnali reakcióját. Tehát az a feltételezés, hogy Ukrajna arra készült volna, hogy erőszakkal teremtsen új helyzetet, megint csak minden alapot nélkülöz, hiszen az ukránok tökéletesen tisztában voltak azzal, hogy ez casus belli lenne, ez felhívás lenne a háborúra, és hát ha valamit, akkor biztos egy orosz támadást nem akartak kiprovokálni, úgyhogy erről egészen biztosan nem volt szó, és hát egyébként is Ukrajna, amelyik népességszámát tekintve hát kevesebb, mint harmada Oroszország népességének hadserege, a háború kitörése előtt negyed akkora létszámú volt. Sokkal rosszabbul felszerelt, különösen a légierőt és a légvédelmet illetően, és nincs atomfegyvere. Szóval egy ilyen ország mennyire életszerű az a feltételezés, hogy ne kiront, vagy teremt olyan helyzetet, amivel kiválthatja egy jóval erősebb állam reakcióját. Teljes képtelenség. Nem tudom, hogy hányan emlékeznek még rá, hogy 2021 tavaszán fegyverszüneti tárgyalások kezdődtek az oroszok és ukránok között Isztambulban. Mielőtt tovább megyünk a meghamisított tények cáfolatával és leleplezésével, felidéznéd, hogy ki kezdeményezte ezeket a tárgyalásokat, és jutottak-e felek bármire, mielőtt a tárgyalások aztán megszakadtak? Így azt hiszem, kölcsönös igény volt erre. Ugye nagyon nehéz helyzetben, mondhatni drámai helyzetben volt Ukrajna, északról betörő orosz erők nagyon közel vannak, 15 kilométerre közelítik meg Kijev központját, tehát ott vannak Kijev elővárosában, közvetlen szomszédságában, tehát nyilván ukrán érdek is volt, de hát orosz érdek is volt, hogy valamiféle megoldás szülessen, mert messze nem úgy alakult ez a háború, mint ahogy elképzelték, hiszen Putyinék abban bíztak, hogy néhány nap, legfeljebb néhány hét alatt összeomlik a rendszer, és az ukrán társadalom döntő többsége kenyérrel és húval és virágáradattal fogadja őket. Tehát az oroszok is csalódottak voltak abban a tekintetben, hogy nem úgy alakultak a dolgok, mint ahogy eredetileg tervezték, és közvetítőként belépett a török elnök. És hogy miért szakadtak meg április elején, ugye sokan szeretik ezt azzal magyarázni, hogy vezető nyugati politikusok, Boris Johnson vagy mások beszélték le erről. Meggyőzték őket a nyugati vezetők, hogy az ukránokat, hogy hagyják ezt hagyják. Azért álltak föl itt április elején a megkezdett tárgyalásokat követően az ukránok, mert hogy április elején derült ki a bucsai vérengzés. Ugye április elején vonják vissza az orosz erőket Kijev közeléből, és szabadul fel
Bucsa, amelyik közvetlen környezetében, közelségében van az ukrán fővárosnak, és derült ki mindaz a borzalom, amiről most már a világ jó ideje tud. Azok után, hogy ukrán felügyelet alá visszakerült Bucsa, nagyon rövid időn belül kiderült, hogy több mint 400 civil embert gyilkoltak meg. Nem is kellett különösebb kutatás egy részük felderítéséhez, hiszen a közutak mellett feküdtek a kivégzett, lelőtt emberek, más részük pedig el volt temetve, és az eltemetettek egy részéről nagyon gyorsan meg lehetett állapítani, hogy különböző válogatott kínzásoknak a kihallgatásaik során voltak alávetve, tehát itt több mint 400 civil emberrel történtek háborús bűncselekmények, és aztán persze a későbbiekben, ez nem csak Bucsa esetében, de Irpeny, Izjum, és még sorolni lehetne azokat a városokat, ahol az orosz megszálló erők mindezt elkövették. És ezeket a kutatásokat, feltáró munkákat nem csak ukrán hatóságok végezték el, tehát nem csak az ukrán nyomozó hatóság, nem csak az ukrán ügyészség munkatársai, hanem különböző civil szervezetek, és ami a legfontosabb, az ENSZ erre szakosodott szakértői csoportja is jelen vannak, dokumentálják, regisztrálják mindezt. Nehéz helyzetben volt, és nehéz volt elképzelni az ukrán vezetés részéről, hogy ilyen súlyos háborús bűncselekmények nyilvánvaló válását követően folytassa a tárgyalásokat Oroszországgal. Na de akkor azt mondd meg nekem, Zoltán, kérlek szépen, hogy mégis ennek ellenére sokan kétségbe vonják, hogy az orosz hadsereg ezeken a településeken elkövette ezeket a bizonyos borzalmakat, illetve épp ellenkezőleg magyarázzák, azaz, hogy az ukránok követték el a rémtetteket saját népük ellen. Akik ezeket a borzalmakat így magyarázzák, minek tekintik ezeket az előbb említett bizonyítékokat, meg tanúvallomásokat? Egy egész nép hazudna, és nem igaz, amit a saját szemünkkel egyébként láttunk, mert aztán ezt meg lehetett nézni, dokumentumfilmek készültek erről. Hát részben filmek készültek róla, részben sorra jelennek meg az ENSZ ezzel kapcsolatos hivatalos jelentései, tehát egy nem érintett fél és szakértői csoportok közreműködésével tárják elénk a bizonyítékokat. Nem tudom kommentálni azoknak az embereknek az elképzelését, akik kétségbe vonják ezt, és azt feltételezik, hogy az ukránok saját magukat lőtték volna le csak azért, hogy ráfogják az oroszokra. Egyébként ez a mechanizmus, ez orosz eredetű, mert 2014. július 17-én, amikor lelőtték Kelet-Ukrajna felett a maláj utasszállító gépet, ami Hollandiából szállított utasokat Malajzia felé, és abban közel 300 ember halt meg, akkor az ukrán hivatalos álláspont a tragédiát követően az volt, hogy az oroszok tévedésből lőtték le. Tehát volt egy nagy vonalúság, vagy jóhiszeműség, ha szabad ezeket a kifejezéseket használni egy ilyen tragédia kapcsán. Ők azt mondták, hogy olyan emberek kezébe kerültek modern fegyverek, akik nem tudták ezt használni, nem utasszállító gépet akartak lelőni 10 000 méter magasságban, hanem ukrán hadianyagszállító vagy szállítógépet, csak éppen nem értenek hozzá. Ezzel szemben mi volt az orosz álláspont? Az orosz álláspont az volt, bár annak részleteit mindig változtatták ilyen 3-4 hetente, de az alapüzenet az volt, az ukránok lőtték le azért, hogy ránk kenjék. Tehát ez a történet, ez 2014-től kezdődik, hogyha valami, amit oroszok követnek el, és millió bizonyíték támasztja alá, akkor is ki kell tartani amellett, hogy ezek nem mi voltunk, az ukránok csinálták csak azért, hogy ránk kenjék. Egyébként a háborús bűncselekményeket, különösen hosszan elhúzódó háborúk esetében sajnálatos módon mindkét oldalon általában elkövetnek. Itt ugye mindig két fontos kérdést kell tisztázni. Egyrészt, hogy mennyire szisztematikus, mennyire általános egyik vagy másik oldalon, de van ennél talán egy még fontosabb szempont, hogyha kiderül a gyanú, hogy háborús bűncselekményt követtek el, akkor az a hatóság, amelynek katonái ezt elkövették, indít-e vizsgálatot. Tehát a reakciója nagyon fontos, hogy próbálja-e kideríteni, hogy ki a felelős, és ha bizonyítás nyert, hogy saját katonái voltak, akkor eljárást indít ellenük. Na most Bucsa esetében pontosan tudjuk, hogy épp az ellenkezője történt orosz oldalon, nem hogy vizsgálat nem indult el, hanem gárda minősítést kapott az az alegység, ami ott volt Bucsában. Tehát orosz oldalon még a legkisebb gesztus sem tették annak érdekében, még az imitálás
indítása se történt meg annak, hogy megvizsgáljuk, hogy lehet, hogy ezek a vádak nem alaptalanok, és mi vagyunk a felelősek, hanem rögtön a hárítás nem mi voltunk, hanem az ukránok. Aztán gyakran visszatérő vád az is, hogy a háború, az ukránok és az őket pénzzel és fegyverrel is támogató nyugati hatalmak miatt húzódik el. Kérdezek téged, hogy van olyan a nemzetközi jog által is elismert eljárás létezik, amely az ukránok és a nyugati hatalmak együttműködését legitimmé teszi, vagy ez valóban nem legitim? Ez teljes mértékben legitim. Az ENSZ alapokmányának 51. cikkelye kimondja, ez ugye a második világháború utáni új világrendnek az egyik fundamentuma, hogy két esetben lehet legitim módon fegyveres erőszakhoz folyamodni. Az egyik eset, amikor az ENSZ BTR-re felhatalmazást ad, a másik, amikor egy országot megtámadnak, tehát agresszió áldozata lesz. Az 51-es cikk azt is kimondja, hogy mindaddig, amíg a biztonsági tanács nem ül össze és nem hoz megfelelő rendelkezést, addig teljesen legitim módon a megtámadott ország fegyveres erőszakhoz folyamodhat. Na de ebben az esetben, amikor a BT egyik tagja az agresszor, akkor nyilván nem lehet arra számítani, hogy a BT összeül és megfelelő döntést hoz. De ez az 51-es cikkely azt is kimondja, hogy a megtámadott, tehát az agresszió áldozatává vált államot megillet a kollektív és az egyéni védelem joga. Ami azt jelenti, hogy teljesen legitim módon fordulhat más országokhoz segítségért. És hogy ez a segítség politikai, diplomáciai, gazdasági, hadfelszerelés, vagy valami másban mutatkozik meg, ez csak a segítségnyújtótól függ. Ez a segítség magába foglalhatná még azt is, hogy közvetlen katonai segítséget nyújt, például a nyugat. Az azt jelenti, hogy katonákat is Ukrajna területére? Tehát az 51. cikkely alapján közvetlen katonai segítséget is kaphatna Ukrajna. Ezt a nyugat nyilván azért nem teszi meg, mert nem akarja a világot egy harmadik világháborúba sodorni. Tehát amikor segítséget kér Ukrajna és a nyugat segítséget ad, akkor teljes egészében legitim módon jár el. És a segítségnyújtásnak semmilyen korlátja nincsen? Tehát, hogy mivel segíti adott esetben Nyugat-Ukrajnát? Nincs. Nyilván az a korlát van, hogyha elhárul az agresszió, akkor nyilván ennek a segítségnek be kell fejeződnie. Tehát mindaz, ami arra irányul, hogy ezt az agressziót feltartóztassák és elhárítsák, az teljes egészében legitim segítségnyújtás. Aztán ide készítettem egy másik konteót, ezt már a Magyar Szélsőjobboldali Párt vezetője, Toroczkai László mondja és gyakran hangoztatja, hogy Ukrajna nincs, mert idézem Toroczkait, törvénytelenül és a 20. században ajándékba kapott területekből állt össze, azaz Ukrajna orosz, lengyel és magyar Kárpátalja területeiből lett összerakva. Egyáltalán vannak-e ukránok vagy sem, ahogy ezt egyébként Putyin állítja? Mik a történelmi tények? Szóval Ukrajna az már az első világháború utolsó szakaszában egy rövid időre létezett, de a rövid idő az lezárul, amikor a Vörös Hadseregnek az ukrán területek egészét sikerült ellenőrzése alá vonni, és létrehozni az ukrán-szovjet szocialista köztársaságot, és ezzel majd a későbbiekben 22. decemberében a Szovjetunió egyik alapítójává tenni. De amikor 91. december 7-ének éjjelén aláírják Belovészkai puszcsában azt a dokumentumot, amely feloszlatja a Szovjetuniót, annak a preambulumában szerepel az a gyakran hivatkozott mondat, hogy a Szovjetunió megszűnik geopolitikai realitásként és a nemzetközi jog alanyaként működni, akkor azok a tagköztársaságok, amelyek a Szovjetuniót alkották, így Ukrajna is, szuverén, azaz független államokká váltak, és ezt a döntést nem csak a Oroszország, Ukrajna és Belarus elsőszámú vezetői írták alá, hanem 2 héten belül az aláírást követően mindhárom tagköztársaság parlamentje ratifikálta, majd december 21-én Alma-Atában azok a tagköztársaságai a Szovjetuniónak, amik nem voltak ott Belovészkaja puszcsában, egy jegyzőkönyv aláírásával megerősítették ezt. Tehát azt akarom mondani, hogy a Szovjetunió területén létrejött államok
kölcsönösen az addigi köztársaságokat egymástól elválasztó adminisztratív határokat Belovészkai megállapodással nemzetközi határokként, államhatárokként ismerték el, és kötnek a későbbiekben ennek szellemében megállapodásokat. Így egyébként a magyar kormány is elismeri a 91 végén képződött határok között Ukrajnát. Tehát a történeti hivatkozás az teljesen irreleváns ebben az összefüggésben, és egyébként is ezek a nemzetközi szerződések pont azért születnek, hogy ezek a hivatkozások, hogy ki volt ott előbb, ki volt ott hosszabb ideig, ne váltsanak ki konfliktusokat, hanem megegyezünk abban, hogy kölcsönösen tiszteletben tartjuk egymás szuverenitását. Az a fajta politika és az a fajta argumentáció, ami minduntalan történelmi előzményekre próbál hivatkozni, az csak a konfliktust veti el, és a konfliktust alakítja ki, és nem abban érdekelt, hogy békében éljenek egymás mellett közösségek. És akkor még egy mi hazánkos állítás, az orosz támadás, Ukrajna orosz lerohanása tulajdonképpen megelőző csapás volt. Ukrajna ugyanis meg akarta támadni Oroszországot a 2014-ben elfoglalt Krím és Donbass visszaszerzéséért. Hát, mintha Putyint hallanám, ennél többet nem is érdemes ehhez hozzáfűzni, hiszen utaltam rá, hogy egy népességében harmada, negyed akkora ország, negyed akkora hadsereggel, rosszul felszerelt hadsereggel, nukleáris fegyver nélküli hadsereggel miért akarna egy nukleáris hatalmat megtámadni? Teljes nonsens, teljes abszurditás. Aztán az is gyakran feltűnik a különböző kommentmezőkben, hogy Amerika biológiai fegyvereket készített Ukrajnában, ezért segíti a harcoló ukránokat. Igen, ilyen laboratóriumokról beszéltek, ráadásul azzal a képtelenséggel, hogy olyan biológiai fegyver kifejlesztése történik, amely a szlávokat és ezen belül is az oroszokat venné célba. Hát abszurd és semmilyen módon nem alátámasztott állítás ez. Még egyet hadd mondjak ide, bocsánat, hogy egyre lejjebb megyünk, de hát ezek a kommentek igen gyakran elérik még a mi kommentmezőinket is, és úgy gondoltam, egyszer és mindenkorra tegyük tisztába őket, természetesen nincs illúzióm, tehát nem gondolom azt, hogy ettől majd kitisztulnak a zavaros fejek, de legalább mondjuk el egyszer sorra véve őket, hogy mi az igazság. Szóval azt is mondják, hogy az ukránok atomfegyvert kaptak Amerikától, amit fel akarnak robbantani egy ukrán város felett, hogy aztán azt majd az oroszokra kenjék. Hát teljes képtelenség. Emögött az a feltételezés húzódik meg, hogy Ukrajna politikai rendszere és politikai vezetése is olyan autokratikus, mint például Oroszországé, hogy akár a saját társadalmának egy részének feláldozásával is háborús okot tud teremteni, vagy másokat tud kompromitálni. Teljes nonsens és teljes képtelenség. Egyébként jellemző, hogy Putyin arra Zelenszky-féle nyilatkozatra, amikor is az ukrán elnök azt mondta, hogy miután a budapesti memorandumot, amit a 90-es évek elején itt Budapesten írtak alá, és lényegében azért cserébe, hogy Ukrajna területén a szovjet felbomlás után maradt nukleáris fegyverekről lemondott. Egyébként ezek a nukleáris fegyverek nagyságrendjükben nagyobbak voltak, mint a korabeli brit, francia és kínai nukleáris erő együttesen. Tehát erről az arzenálról lemondott, de ezért területének, határainak sérthetetlenségét és szuverenitását garantálta Egyesült Államok, Nagy-Britannia és Oroszország. Na most, ami itt nagyon fontos, hogy miután megtámadta, tehát nem tartotta tiszteletben Ukrajna szuverenitását Oroszország, Zelenszky azt mondta, hogy emiatt a maga részéről, mármint hogy Ukrajna részéről nem érzi azt a vállalást kötelezőnek, amit akkor tett Ukrajna, amit Putyin rögtön úgy értelmezett, hogy Zelenszky bejelentette, hogy Ukrajna nukleáris program fejlesztésébe kezdett. Természetesen ez a szavak tökéletes kiforgatása, ő csak annyit mondott, hogy egész egyszerűen nem tartva be ígéretét Oroszország, ez mentesíti Ukrajnát is az alól, hogy a későbbiekben, ha úgy gondolja, akár nukleáris fegyvert is kifejleszthessen, bár ezt nem mondta, csak annyit mondott, hogy azok a kötelmek, amelyek ebben a memorandumban szerepeltek, ezentúl nem kötik Ukrajnát. De szó sincs arról, hogy Ukrajna bármilyen módon is ténylegesen elkezdett volna nukleáris fegyvereket fejleszteni, arról pedig végképp nincs, hogy átadott volna az Egyesült Államok ilyen fegyvereket. Egyébként az atomfegyverek elterjedését tiltó atomstop egyezmény, amit még 1968-ban írtak alá, egyébként is tiltaná ezt Amerika számára.
És mi az objektív helyzet azzal kapcsolatban, hogy Ukrajna 2/3 részben már az amcsiké, ahogy a propaganda ugyancsak terjeszti, tehát hogy Amerika most már a saját földjéért küzd. Igen. Hát ez megint csak semmiféle módon nem alátámasztott állítás. Láthatóan a magyar propagandisták is előszeretettel szoktak ezzel kapcsolatban nyilatkozni, és ezt az egész gabona mizériát is úgy értelmezni, hogy itt voltaképpen nem is az ukrán gabonáról, hanem amerikai gabonáról és amerikai érdekeltségről van szó. Erre vonatkozó bizonyítékokkal soha senki nem tudott szolgálni. Bizonyos területeket, főleg amerikaiak és más nyugatiak kétségtelenül vettek, de ezek töredékét jelentik Ukrajna teljes termőföld területének, tehát ilyen értelemben semmiféle szerepet és összefüggést a történésekben ez a körülmény nem játszik. Nyilván ezzel kapcsolatos visszatérő elem az az állítás, hogy valójában nem orosz-ukrán háború zajlik, hanem orosz-amerikai vagy orosz-nyugati, ami olyan álláspont, amely, mondom én, keresztül néz az ukránokon. Szóval megfosztja őket politikai alanyiságuktól, úgy tesz, mintha az ukránoknak nem lenne, sőt nem is lehetne politikai akaratuk. Tehát ugye mégis csak egy 40 milliós politikai közösségről beszélünk, ők miért is ne gondolhatnának valamit arról, hogy hogyan akarnak élni? Hát pontosan ezt gondolom, tehát ez teljes képtelenség, hogy úgy nézünk erre a konfliktusra, hogy átnézzünk ezen a körülbelül 40 millió emberen, akik egy része sajnos, nem tudjuk pontosan mennyien, 8-10 millióan lehetnek, akik kénytelenek voltak az országot hosszabb, rövidebb időre elhagyni, vagy ma is kívül tartózkodnak az országon. Szóval ezek az emberek is gondolhatnak valamit a jövőjükről, és úgy beállítani, jellemző, hogy a baloldal egyik nagyon jeles szerzőjeként ünnepelt Noam Chomsky képes a Guardian egész kolumnás cikkét szentelni az ukrajnai konfliktusnak úgy, hogy egyetlen mondatban nem utal arra, hogy az Ukrajnában élőknek mi az elképzelése. És ez egy baloldali ember. Tehát én azt gondolom, hogy ott is élnek emberek, nem kevesen élnek emberek, akiknek lehet politikai akarata, és akik gondolhatnak valamit országuk jövőjéről, és amikor gondolnak valamit országuk jövőjéről, és ez nem azonos azzal, amit Oroszország képzel el, és ehhez segítséget kérnek, mert megtámadták őket Amerikától és más nyugati államoktól, akkor teljesen legitim módon járnak el, és azt hiszem, hogy az a leghelyesebb, hogyha nem becsüljük le ezeknek az embereknek az akaratát. A leggyakoribb konteók végére érve, azon kérdezem, elgondolkodtál-e már, mert nekem gyakran szöget üt a fejembe, hogy miért hiszi el könnyebben az álhíreket az emberek többsége, ahelyett, hogy az internet korában ugye a legegyszerűbb módon tájékozódnának és utánolvasnának a tényeknek. Lustaság, szóval szellemi resség, vagy valamiféle készséghiánya ez, esetleg nem tudják, hogy hol és hogyan kellene utána nézni a tényeknek. Hát valószínűleg mind a kettő szerepet játszik, valahol ez a lustaság, szellemi resség, valahol a képességhiány, valahol az alkalmazkodás kényszere, vagy az alkalmazkodásnak a megnyugtató közege, hogy hát a szomszéd is ezt mondja meg, akikkel érintkezek. Szóval igen, tehát, és még egy, amit úgy észre lehet venni, hogy gyakran ezek az összeesküvés elméletek azt az illúziót keltik, hogy a látszatok helyett a mélységet látom. Tehát, hogy amikor valami evidens és nyilvánvalóan látszik, az biztos, hogy nem úgy van, hanem itt valami hátsó szándéknak és körülménynek kell lenni, és egy kicsit okosabbnak képzelem magam, hogyha ezt a hátsó körülményt és megfontolást felfejtem. Tehát egy kicsit az az érzésem, hogy akik a konteóban hisznek, azok egyúttal azt is képzelik magukról, hogy ők a világ mélyére látnak, és ennek a magabiztossága és megnyugtató körülménye az, amelyik őket vonzza. Na jó, hát ezek után, hogy ennyi tényt osztottál meg velünk, már csak azon kell elgondolkodnom, hogy hogyan tegyük más formában is közzé ezeket az itt és most ismertetett tényeket, hát ha úgy fel tudnánk venni a versenyt a rém és álhírekkel. Ilyen illúzióm nincs egyébként. Nekem sem nagyon, igen. De majd meglátjuk. Köszönöm neked az információkat, tények sokaságát, találkozunk legközelebb is. Én is köszönöm szépen a megtisztelő meghívást.
Ha úgy értékelik, akik nyitott füllel és aggyal követték beszélgetésünket, hogy az elhangzottak épülésükre szolgáltak, kérem gondolják meg, hogy támogatják műsorkészítésünket. Ezt megtehetik egyrészt a YouTube-on, a képernyőnk alatt kissé jobbra található köszönetgomb megnyomásával, vagy a patreon.com-on, a Friderikus Podcast oldalon, de még jó néhány támogatási mód precízen olvasható a képernyő alatt a tartalomleírás követően. Most elköszönnek támogatóink, aztán én még visszajövök. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Már csak archívumunkra hívom fel szíves figyelmüket, amely 200-nál is több műsorrészletet, adott esetben komplett műsor tartalmaz valamikori televíziós tevékenységem terméséből. Legutóbb például feltettünk 4 különböző beszélgetést, nem egy esetben zenei illusztrációval is, amelyek 1994 és 2015 között készültek, a hazai zenei élet egyik, hanem a legkiemelkedőbb alakjával, Presser Gáborral, de bekerült nyilvános archívumunkba a Jean-Claude Van Damme-mal, az akciófilmsztárral 1997-ben készült beszélgetésem is, vagy a világon az első szívátültetést végzett Christian Barnard professzorral 26 éve történt találkozásom is, valamint az Én mozim sorozat részeként 2 újabb történet, 2 újabb mozi, amelyek közül az egyik egy kivételes tehetségű fiatalember családi perpatvarának különös történetét dolgozta fel, a másik egy nagyon tudatos, nagyon törekvő, nemzedékére kicsit sem jellemző fiatalemberről szól. Ő annak idején azért került a látóterünkbe, mert annyira kivételesnek számított. De láthatnak komplett show-kat is az osztálytalálkozó adásaiból, például Koltai Róbert és Pogány Judit, valamint egykori osztálytársaik szórakoztató találkozását, vagy Kós János és Bajor Imre középiskolai osztályainak sok tréfás játékkal színesített találkozóját. Aztán fent vannak az egykori áriportok közül is, legalább 10 vagy annál is több, de fent van már a Lukács Béla elméleti fizikussal készült számtalan tudományos beszélgetés is, de a gyerekszáj kedvelők, a gyerekszájodások kedvelő is sok-sok műsort megtalálhatnak már archívumunkban tehát. Ha pedig komoly tematikára vágynak, ajánlom figyelmükbe a 2005-ös broker botrányt feldolgozó 3 részes oknyomozásomat, vagy a magyar közállapotokat igen alaposan elemző beszélgetést Bruck Andrással 2014-ből, 15-ből és 2016-ból. Szóval nézzenek szét a youtube.com-on, a Friderikus Podcast csatornájának oldalán a 4. vízszintes sorban, ahol 214 archívanyagot fognak találni. Legközelebb új beszélgetéssel pedig november 2-án csütörtök este 8 órakor jelentkezünk.